2 hét elteltével újra itt vagyok, és régió szokásunknak megfelelően feliratkozásra bíztatom azt is, aki a YouTube-on néz minket, és még nem iratkozott fel hozzánk. Már csak azért is érdemes feliratkozni, hívom fel szíves figyelmüket, mert így menetrendszerűen értesítést kapnak, amikor bármilyen újdonság kerül fel felületünkre, de természetesen feliratkozásra, illetve követésre bíztatom azokat is, akik inkább a Facebookon szeretik követni beszélgetéseinket, műsorainkat, akár az újakat, akár archívumunkból a korábbiakat. A Facebookon a követem gombra kell egyet kattintani. És akkor jöjjön egy részlet a mára ígért beszélgetésből. Az ukrán háború előtt nagyon sokat lehetett olvasni amerikai külpolitikai szaklapokba arról, hogy a külpolitikai gondolkodás zaklatja, hogy úgy tűnik, hogy kezd összeállni egy szuperkontinens, ők ezt így hívták, Kína, Oroszország és Nyugat-Európa, de a németek által vezetett Nyugat-Európa, ami arra épül, hogy olcsó energiával a német ipar, industri, persze leágazása van egész Magyarországig az autógyárig, gyárt a kínai piacra. Tehát a német export egyébként már több volt Kínába, mint minden más Európai Uniós országba összeadva. Ez volt a struktúra. Ezt hívták ők szuperkontinensnek, mármint az amerikaiak, és ebből ők úgy kimaradnak. És ez annyira az orosz olcsó energiával gyártott német termék Kínába, az olyan jó volt, hogy az amerikai termék nehezen eladható Kínába, mert túl drága, az már nem lesz annyira versenyképes, mint az olcsó orosz gázzal, meg nem tudom mivel üzemelő magyar energia debreceni autógyárban gyártott német autó a kínai piacra. És ezt szét kell szedni. Ezt régóta mondták az amerikai gondolkodók, és ez sikerült. Tehát de Amerika időközben miért nem avatkozott ebbe bele? Tehát ha ez zavarta, már pedig zavarta, hogy mondod? Nagyon sokféleképpen megpróbáltak beavatkozni. Tehát nagyon erős konfliktusok zajlottak Nyugat-Európa és Amerika között. Sok módon próbálták ezt szétszedni. Ez kapóra jött gyakorlatilag. Én nem azt mondom, hogy ők generálták, de nagyon kapóra jött az ukrán konfliktus, és most ez úgy szét van szedve, hogy tényleg, tehát most már a német befektetések Amerikába mennek, mindenki kivonult Oroszországból, vissza nem fog vonulni, tehát az álom, tehát itt ez olyan szakadás van, és lesz, és marad, mint a hidegháborúban nem volt. De mielőtt belekezdünk ebbe a mára ígért, igen izgalmas beszélgetésbe, nem tudok szó nélkül elmenni amellett az örömteli hír mellett, hogy ezen a héten 2 honfitársunkat is a világ legkiemelkedőbb, legrangosabb tudományos elismerésével, a Nobel-díjjal jutalmazták. Az idei orvosi és élettudományi Nobel-díjat Karikó Katalinnak és kutatótársának ítélte oda a Svéd Királyi Tudományos Akadémia. Ezt ugye hétfőn hirdették ki, majd tulajdonképpen fel sem eszmélhetünk, amikor kedden dél körül már is érkezett az újabb fantasztikus hír. Krausz Ferenc 2 munkatársával együtt az idei fizikai Nobel-díjat érdemelte ki. Róla, őszintén szólva, ezt megelőzően kevesebbet tudtunk, mint Karikó Katalinról, de aztán gyorsan kiderült, hogy a Móron született magyar tudós 1985-ben párhuzamosan szerzett villamosmérnöki oklevelet a Műegyetemen és fizikusi diplomát az ELTE természettudományi karán. A lézerfizika területén kutatni a Budapesti Műszaki Egyetem fizikai intézetében kezdett Bakos József irányítása mellett. Doktori fokozatát azonban már a Bécsi Műszaki Egyetemen szerezte 1991-ben, ahol később docensként, majd professzorként is dolgozott, később osztrák állampolgárságot is szerzett. 2003 óta Németországban él, a Max Planck Quantum Optikai Intézet igazgatója, 2004-től a müncheni Ludwig Maximilian Egyetem kísérleti fizika professzora, 2003 óta az Osztrák Tudományos Akadémia tagja, 2005-től a Budapesti Műszaki Egyetem díszdoktora, 2007-től pedig a Magyar Tudományos Akadémia külső tagja. Mindkét tudós, Karikó Katalin is, Krausz Ferenc is büszkeség természetesen minden magyar ember számára. Ugyan Krausz Ferenccel még nem volt szerencsém találkozni, pedig több szempontból is kíváncsi lennék rá, de ha majd lecsendesedik ez a megérdemelt, világra szóló ünneplés, megpróbálkozom elérni, és nyilvános beszélgetést kezdeményezni vele podcastünk keretei között. Karikó Katalin viszont éppen idén júniusban itt járt nálunk. Az akkor vele készült interjút 600-nál is több nézőn kommentálta, ezek közül egyet így most visszaidéznék.
Floderer Erit a következőt írta. Sok érzés kavarok bennem, 4 osztok meg itt. 1. Annyira büszke vagyok, hogy magyar származású női kutató nyerte meg a Nobel-díjat. 2. A svédek tudják díjazni a kitartást, a makacs akaratot, a szívósságot, a tudást, a kemény munkát, az elmét és ennek eredményét. 3. Szomorú vagyok, hogy a világon a legkiemelkedőbb tudósok egyike sem tudta megvalósítani magát, törekvéseit és álmait Magyarországon. 4. Azért is szomorú vagyok, mert ennek megváltoztatására semmi reményt sem látok. A törekvő lázadó magyar elme pont ott nem kell, ahonnan származik. Ennek ellenére büszkék lehetünk rá, és én most nagyon büszke vagyok. Nagy dolog ez nekünk, magyar női orvosoknak, kutatóknak, főleg azoknak, akik nem tudták kibontakoztatni a szárnyaikat a saját hazájukban. Csak előre, teljes szívemből gratulálok magunknak, és persze Karikó professzorasszonynak is. Hát igen. A Karikó Katalinnal most júniusban készült beszélgetésünk ugyan fent van a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalon, de az, hogy Karikó Katalin Nobel-díjat is kapott, igencsak indokolja, hogy néhány részletet most visszaidézzünk a több mint 1,5 órás júniusi beszélgetésből. És volt-e a pályafutást kísérő személyek vagy tudományos cikkeit mondjuk visszautasító szakorgánumok közül akár egy is, akik és amelyek elismerték a korábbi tévedésüket, és mondjuk elnézést kértek, illetve megkövették önt? Meglepődtem azon, hogy amikor tavaly Kaliforniában voltam, akkor a Nature Biotechnologia, ahova 2008-ban küldtünk el egy cikket, és azonnal visszautasították, hát annak a vezetője kért bocsánatot. Megnézte, hogy valóban azonnal visszautasították. Én, amikor például ilyen cikket visszaküldtek, vagy a grantet elutasították, akkor mindig elolvastam, ugye, hogy mit mondanak. Tehát önkritikus volt mindig. Igen. Tehát ez egy jó tanácsnak vettem, nem azt, hogy egy támadás. Mert hogyha azt mondom, hogy a másokat okolok, akkor azon nem tudok változtatni. Magamon tudok csak, és ha jobban megírom, vagy ha esetleg nem értették meg, megkérem a kollégákat, hogy olvassák el, hogy ők megértik-e. Amikor az egyik egyetemről, ha jól emlékszem, elküldték, akkor most, hogy már önből az lett, aki annak az egyetemnek talán tanszékvezetője vagy vezetője önkritikát gyakorolt, hogy nem is érti, hogy tulajdonképpen akkor miért nem fogta fel, hogy kicsoda ön. Ugye? Volt valami ilyesmi? Hát 10 évvel ezelőtt volt utoljára, amikor elküldtek, és akkor a agysebészet klinikának a igazgatója volt az, aki ugye megmutatta, hogy az ajtó. Hát azért, mert valóban nem kaptam grantet, és hát a grant az azt, hogy nem kapott pénzt a kutatásra. Igen, pályázati pénz nem volt, amit behoztam volna, és hát már hiába akármilyen érdekes, amit csinálok, de nem hoztam be pénzt, nem kaptam grantet. És hát ugye cuccaimat kisrakták a folyosóra. Amikor összefutottam vele, miután már ugye éppen a vakcinát már ugye megkapták az emberek, mondja, hogy képzelje, magáról fogok előadást tartani. Mondom, rólam, és mit fog mondani? Az volt a címe, ugye, How did we miss it? Hogy nem vettük ezt észre, hogy valaki 17 éven át az agysebészeti klinikán csinál messenger-RNS terápiát, kifejlesztést is. Hát. Na de ez akkor egy, hogy mondjam, emelkedett lélekről tesz tanúbizonyságot, hogy képes volt az önkritikáját még meg is hangosítani ezek szerint, ugye? Igen. Hogyan ünnepelte meg, amikor kiderült, hogy évtizedeken át igaza volt, és nem hiába adta fel a meg annyi tudományos gáncsoskodás ellenére sem? Éppen a férjemmel ünnepeltük a lányomnak a születésnapját november 8-án, és akkor a Ugur Zahin, a BioNTechnek az igazgatója hívott föl. Ő már tudta akkor, hogy mi lett a 3-as fázisnak az eredménye, és hogy halatlan nagy hatásosságú volt az vakcina, és akkor fölbontottam egy doboz ilyen kis csokis mogyorót, ami a kedvencem volt. Gubersnek hívják a földi mogyorónak a korai angol neve az volt, a Gubers is. És ez a kedvenc, és ez volt a kedvencem. Azt hittem, hogy bontott egy üveg pezsgőt, vagy valami ilyesmit. Azt csak egyszer bontottam, amikor az egyik díj átadás elmaradt.
Azt hogy érti, hogy pont azért, mert elmaradt a díj? Azért, mert olyan stressz alatt voltam már, hogy hova kell ide-oda utaznom, és akkor szóltak, hogy ezt elhalasztják, és akkor fölbontottam egy üvegpesült, hogy megünnepeltem, hogy nem kell olyan messze elutaznom. Ha most egy pillanatra függetlenítené magát attól a belátom nehezen függetleníthető ténytől, hogy önnek igencsak köze van a COVID semlegesítésére alkalmas vakcinához, ön szerint ez egy Nobel-díj értékű vagy fajsúlyú megoldás? Én nem tudok ilyenekbe ítélkezni, vagy elmondani, mert hát nincs rá befolyásom sem, és másik az, hogy nem szeretek róla ilyesmikről beszélni. Zavarba jön ettől, ugye? Igen, mert ugye, ha ezekről a díjakról szólunk, akkor inkább az, hogy mások mennyire örülnek, az inkább fontos nekem. De tehát ugye ezzel a családtagjainak örömöt szerez? Azt mondja, hát az sokkal több, mint az, hogy most ön megkapja adott esetben? Vagy a kollégáim például, azok, akik segítettek, azok annyira tudnak örülni. De egyébként a legnagyobb örömet számomra az okozta, amikor egy Meadowbrook nevezetű idős otthonból kaptam egy levelet, amiben azt írták, hogy egy héttel azután, hogy én megkaptam a vakcinát, az idős otthonban is megkapták az első adagot. És hát mi történt? Nem sokkal utána az első beteg fertőzött lett. Ugye korábban az volt, hogyha idős otthonban fertőzést kap valaki, akkor ott a fele majdnem meghal. Idős embereknek nagyon sok háttérbetegségük van, és senki nem halt meg. És 200-an voltak ebbe az idős otthonba, és akkor hát egy vakcina is elég volt, hogy túléljenek, és akkor kihirdették ezt a Katalin Karikó Appreciation Day-t szeptemberre, mindenkinek trikója volt, rajta volt a fényképem, és nagy szlógan volt, és hát ünnepelték, és ott küldtek képeket, ahol az idősek kint ülnek a napon és szeptemberben, és ott ünneplik, hogy nekem köszönhetik azt, hogy ők élnek. És ez az igazi díj önnek, azt mondja. Igen, érzékenyül most is. Az egyik legfőbb kérdés az, hogy kié az mRNA szabadalmi joga? Személy szerint ugye én és a Drew Weissman van rajta a listán, vagyis ezen a szabadalmon, és az egyetemé. Mert az egyetemen történt a felfedezés, és akkor az egyetem adta a licenszet egy CellScript nevezetű cégnek. Ugye megpróbáltuk magunknak megszerezni, mi is céget alapítottunk, de az egyetem úgy döntött, hogy több lehetőséget látott, ha egy kis kitteket készítő, ilyen kis kísérleti anyagokat készítő cégnek adja. Tehát eladták az önök szabadalmát egy kis cégnek? Igen, odaadták egy kis cégnek, mert $300,000 ajánlott érte. Most nem megyek bele abba, hogy az a kis cég egyébként először a mi cégünknek ajánlotta ugyanezt a 300,000, hogy egyetlen egy alkalmazási területre őssejtek előállítására akarta csak felhasználni. És hát ugye meglepetve láttuk, hogy ugyanazért az összegért az egész patentet odaadta az egyetem ennek a cégnek, és hát ez a cég aztán utána licenszelte tovább a Modernának meg a BioNTechnek. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy az mRNA szabadalmi joga nem az öné? Nem, az egyetemi. Ezt ön hogy vette? Hát mégiscsak ön találja ezt az egészet ki? Amikor a Moderna megalakult, és ugye írták, hogy ők fedezték föl, hogy a módosított RNA-t kell használni, és akkor olvastam, ugye, hát mondom, nem éppen ők, de mindegy. Ja, mert a Moderna azt mondta, hogy ő fedezte fel az mRNA-s oltásos szükséges módosítást. És olvastam, és mondom, hát nem éppen, de mindegy. Lényeg, hogy valaki csinálja. Így lenyugtatta magát? Hát ez volt a fontos, hogy legalább valaki tesz valamit, és próbálja a klinikumba bevinni. De mégiscsak, hát ön felfedez valamit. Hosszú éveket, évtizedeket dolgozik vele, és valaki ezt lefölözi, és akkor is így képes megnyugtatni magát? Mert nem, az volt, hogy én nem vágytam arra, hogy engem személy szerint valaki emlegessen, hogy én valamit csinálok. Na de ha jól sejtem, azért rengeteg pénztől is esett el így módon. Mondjam újra a seje, nem tehetek róla. Semmit nem tehetek. Az volt a lényeg, hogy alkalmazzák már. És amikor beadtuk a szabadalmat például, ugye az egyetemhez,
ugye, és akkor mindenki volt töltve. Ugye, hát én voltam az első, mert ugye, hát jutott eszembe az egész, megcsináltam, és az Drew volt a második. És mikor az egyetem megmutatta, akkor az volt, hogy most már Drew volt elől. És csak ez is nem volt fontos, csak oda csaptam az asztalra, hogy ez miért, és mondták, hogy hát ezt nem lehet megváltoztatni, most már fizetni kell a hivatalnak, hogy visszategyék úgy, ahogy eredetileg volt. És mondtam, akkor fizessenek. Ja, akkor és következetesen ez viszont ragaszkodott, hogyha egyszer ön találta ki, akkor első legyen a papíron. Igen, és akkor fizettek. Tehát nem sokat csapkodtam én az asztalt, tehát nem volt csak egyszer, akkor ragaszkodtam hozzá, és ez is a lényegen nem változtat. Csak néha volt ilyen, hogy valami piszkálta a csőröm. Szerintem a kelleténél ritkábban csapott, vagy kevesebbszer csapott az asztalra. Hát az volt a lényeg, hogy alkalmazzák már. Amikor az imént szóba hoztam a Nobel-díjat, azért is hoztam szóba a Nobel-díjat, mert Magyarországon általában büszkének lenni szokás az okos magyarra, köztük a Nobel-díjasokra, de ha őszinték vagyunk magunkkal, egyetlen egy magyar Nobel-díjas van, aki a születés szerinti hazájában érte el a díjazott eredményét, ő Szentgyörgyi Albert. Ő is még 1937-ben, de 10 évvel később, tehát 1947-ben már ő is lelépett Amerikába. Kertész Imre pedig, a Nobel-díjas író, mihez megkapta az irodalmi Nobelt, nyomban Németországba költözött. Lehet, hogy, és ezt már kérdezem, a magyar nép tehetséges, de a magyar haza immár hagyományosan is, mintha gyakran csak gátolná a tehetségek kibontakoztatását. Ön ezt hogy látja? Említettünk a beszélgetésünk során, hogy mennyire voltam gátolva Amerikában is, úgyhogy ezt nem mondanám, hogy ott nagyon segítették a kibontakozást. Tehát ez nem magyar specialitás, azt mondja? Nem. Ott is gátoltak. Tehát, igen, csak ön ott mondjuk idegen volt. Ön nem volt amerikai. Lehet, hogyha ön amerikai, egészen más elbánásban részesül. Nem tudom. De az ön példa is, hogy azért el kellett innen menjen ahhoz, hogy ezt az utat bejárja. Hát ezért volt már a hajdani mesékben is, ugye, hogy a hamuba sült pogácsát oda teszi, és akkor el kell mennie, kipróbálni, hogy mire vagyok képes. A következő faluig tartott csak az a pogácsa. És attól kezdve már neki rá kellett jönnie, hogy mi mindenre képes, amire nem is gondolta, hogy képes, de a kényszer ráviszi. És sok mindenben így van, hogy az emberek nem is ismerik föl, hogy milyen tehetség lapul bennük, amíg valamilyen speciális helyzetben nem kerültek, és rájöttek, hogy hát képes vagyok rá. Szóval ön akkor ezt úgy menti fel ezt a helyzetet, hogy azt mondja, hogy tulajdonképpen direkt jó, hogyha a tehetséget nem támogatják olyan nagyon az adott közegben, mert így rákényszerül arra, hogy a világból szerezzen tapasztalatokat, és oly módon kamatoztassa a tudását meg a képességét. Így van. Mint olvastam, az ön édesanyja nagy szurkolója volt önnek, mert végestelen végig lebeszélhetetlenül hitt abban, hogy ön Nobel-díjat fog kapni. Vele megértette, hogy miben is áll az, amit ön csinál? Anyukám nagyon művelt volt, nagyon sok könyvet olvasott, és elmondtam, hogy ez az RNS egy ilyen technológia, és hát szerintem valamilyen szinten ő megértette. És amikor most világhírű lett, és mindenütt elismerték és kitüntették, azt megélte az édesanyja? Nem, sajnos 2018-ban meghalt anyukám, és hát így 89 éves volt. Októberben mindig mondta, hogy fiam, lehet, hogy téged jelentenek be. Így mondta anyukám. A Nobel? A Nobel-díj. Jövő héten jelentik be majd. Lehet, hogy téged. Hát mondtam, hogy annyira nevettem, mondom, anyuka még egy ilyen pályázatot se nyert. De ő annyira, de fiam, te annyit dolgozol. Mondom, minden kutató ennyit dolgozik. Ezt a világsikert már ő nem élte meg. Igen. Ilyen nagyságrendű világsikerrel van mit kezdeni? Ön tud mit kezdeni? Elhiszi egyáltalán, hogy mindez önnel történt és történik? Nagyon hihetetlennek tűnik, ugye emlékszem a Horvitz-díj, ugye főhívtak telefonon, hogy ez bizottság, és nekem ítél, és akkor csak emlékszem, hogy egész nap így ment, mert emlékszem, hogy azok az emberek, akik kapták, és akkor hát ez a dolog, hogy most ott van a lista, és a legvégén meg az én nevem majd lesz.
ott lesz, és hát ez olyan hihetetlen, de aztán úgy veszem, mondom, hogy többek nevébe veszem én ezt át. És különben is, amikor 40 évig valaki semmilyen díjat nem kap, az és ugyanolyan jól el van. Valójában azt gondolták, hogy ugye akkor én sikertelen vagyok. Hát én a laborban nagyon sok sikert megéltem, mikor valamit sikerült megoldanom, egy problémát, és én ugyanolyan kis lelkes kutató vagyok, és tudom, hogy nagyon-nagyon sok olyan ember van, mint én. Ugyanúgy kutat, és neki nem jut a sikerből, az F-féle sikerből, és rájuk is gondolok, amikor díjat kapok. Nevükbe is átveszem. Nem csak kiváló tudós, de tiszteletet érdemlő ember is Karikó Katalin, akit igazi élmény volt megismerni. Ha júniusban vele készült másfél órás komplett beszélgetésre is kíváncsiak, kérem keressék meg ezt a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalon. És akkor most már igazán térjünk rá a mára ígért vendégünkre. Külpolitikai szakértőink kivételével nemigen csinálunk rendszert abból, hogy vissza-vissza hívjuk korábbi vendégeinket, bár bizonyos esetekben magam sem értem, hogy miért is ne, de ezúttal feltétlenül kivételt teszünk, ugyanis egy valamikor 2021. júniusában nálunk járt podcast szereplőnkkel, Frey Tamással igenis közös sikernek ismerjük el azt a bő 2 évvel ezelőtti beszélgetésünket, amelynek nézettsége és hallgatottsága összesítve immáron elérte, sőt meghaladta a 2,5 milliót. Igen, 2.130.000-nél is többen látták, és 370.000-nél valamivel többen hallgatták meg ezt az egykori beszélgetésünket. Összesen tehát ez a 2,5 milliós nézettség és hallgatottság valamennyi álmos könyv szerint már önmagában is arra kellett sarkaljon, hogy ismét beszélgetést kezdeményezzek Frey Tamással. Erre ráadásul alkalom is kínálkozik, ugyanis a televíziós személyiségből a kávéházlánc gründoláson át az akcióthriller regényírás hazai változatában is úttörővé lett szerző, pár hét múlva, november legelején új kötettel jelentkezik a magyar könyvpiacon, és abban megint korábbi sikereinek főhősét, André Calvit állítja a története középpontjába. Ez tehát az ürügy, de nyilván a 2 évvel ezelőtti beszélgetésünk óta Frey Tamással ezen kívül is sok minden történt, a világgal pedig talán még annál is több. Ez utóbbiból ő szokása szerint sok mindent bele is írt ebbe az új kötetébe. Így tehát bőségesen volt oka és indoka Frey Tamás ismételt meghívásának. Mit szóltál ahhoz, hogy vezeted a nézettségi, hallgatottsági toplistánkat? Őszintén meglepett azért. Tehát én nem szoktam sokat szerepelni, ha néha, akkor talán van kíváncsiság, de talán ennyi lehet az oka. De követted azért a téged érintő statisztikát a távolból? Eleinte megnéztem, hogy mennyien néztek, aztán onnantól kezdve a követés az volt, te fölhívtál, és megmondta, hogy tudom-e, hogy átléptem az 1 milliót, meg a másfelet, ezeket nagyon a mérföldköveket mindig mondtad nekem. A hagyományos tévék, mondjuk, mint a TV2 vagy az RTL. Hát az régen volt ilyen szám. Mind a 10 ujját ma megnyalná, vagy valahogy így szokták mondani, ha fele ilyen nézettséggel lenne. Igen, az régen volt, hogy ilyen millió. Hát ahhoz akkor voltak ilyen, hát neked mindig több volt, de hát ilyen milliós nézettség nekem akkor volt, amikor 2-3-4 tévécsatorna volt összesen, tehát utána az már nagyon szétszaladt. Annak idején tisztán pukkasztásból mondtam azt valamelyik interjúban, hogy a tévé ott van, ahol én vagyok, de ide a YouTube-ra átköltözve egyre komolyabban gondolom, és mert te is itt vagy, most már kibővítve vagy módosítva mondhatom azt, hogy a tévé ott van, ahol mi vagyunk. Én szerintem sokat változtam, hogy az elmúlt években tudod, tehát vagy úgy értem, vagy úgy tudatosodtam, én erre gondolnék, és úgy a tudatosodásnak van egy olyan fokozat, amikor próbálod tényleg mindig figyelni magad, hogy mikor játszik az egód, és hol vagy te. Tehát az ember keresi önmagát. Szerintem ezen az úton mindenki, aki egy kicsit értelmesen próbál élni, végig megy. És akkor egy idő után rájössz, hogy ezek mind a külsőségek. Tehát egy éve egy jegyzetet nem írtam a Facebookra, mert
az valójában nem én vagyok, hanem az szólt valaminek. Ha célom lenne vele, akkor értem, az egy dolog, de a magam miatt, hogy akkor hányan lájkoltak, mi történt, mi a nézettség, tehát ezek a gerinc szidolózások, vagy hogy mondjam, ezek éltetnek. Értem, amit mondasz, ráadásul pont itt tartok körülbelül én is. Ezt a podcastet úgy indítottam be, hogy az égvilágon semmilyen hírverést nem csaptam neki. Tudom. És látod, 577 000 Lehet, így 2 hogy év ezért. után az átlagnnézettségünk, meg az átlaghallgatottságunk. A semmivel, úgy értem, hogy minden bevezetés nélkül is el lehetett ide jutni. A munkával. Hát igen, valószínűleg, meg az érdeklődése. De komolyra fordítva, te mivel magyarázod, hogy ennyi év után is nagy az érdeklődés a személyed iránt, akármilyen formában is nyilvánulsz meg? Én szerintem nagyon sokan azt gondolják, hogy a mennyiség számít, és nem a minőség. Hogy mindig jelen vannak. Igen, szerintem kevésszer is elég, amit az ember letesz, az legyen hű ahhoz, amit valaha csinált. Talán észreveszik az emberek, hogy amit én csinálok, azt én szorgalommal, munkával, ezt a regényt is nem egy nap alatt írtam meg. Fogunk róla mindjárt beszélni, de mielőtt belekezdünk, hozzád is mondok, mert hát ha vannak új nézőink, vagy aki látta a 2,5 évvel korábbi beszélgetést, 2,5 Itt kell most az jobb, ezelőtt. a skip intro, vagy hogy szokták. Rövid életrajzot mondok. Tehát Frey Tamás Pécset született 1966-ban, 57 éves. Lassan utolérsz, jegyzem meg halkan. Apja mérnök, anyja az oktatásügyben dolgozott, egyetemi tanulmányait az ELTE Állam- és Jogtudományi Karán kezdte, de egy tanév után Moszkvában a Nemzetközi Kapcsolatok Intézetében folytatta 1986 és 89 között. A későbbiekben tanult Washingtonban, Svájcban, majd Amerikában, a Tennessee Állami Egyetemen, televíziózást hallgatott 1992-93 között, de forgatókönyvírás és dramaturgia szakra is járt. Újságírói karrierjét 1988-ban kezdte a Magyar Rádió 168 óra című politikai magazinnál, majd a rádió külpolitikai rovatánál folytatta, mint szerkesztő riporter, számtalan külföldi helyről tudósított, Szarajevóból, Szomáliából, Boszniából, de a kolumbiai kábítószer háborúból is. 93 és 95 között a Magyar Televízió Esti Egyenleg című műsorát vezette, majd a Nap TV műsorvezető riportere lett. 1996-ban indította el a Dosszié című műsorát a Magyar Televízióban, ahonnan az RTL Klubhoz igazolt, majd a TV2-nél folytatta 2001-től 2008-ig. Televíziós újságíróként a világ közel 150 országában járt. A tévézéssel felhagyva regényírásba kezdett, 2010-ben jelent meg első regénye a Megmentő, amely az év legsikeresebb könyve lett, majd következett a Bankár, a 2015, az Agrárbárók című kötete, legutóbb 2019-ben jelent meg a Bábel című könyve. A tévésből lett regényíró nagy szenvedélye a kávé, ideje jelentős részét a 2007-ben általa és Langár Tamás közgazdász, élelmiszeripari vállalkozó által alapított Café Frey kávézó hálózat üzemeltetésének szenteli, amellyel immáron 9 országban vannak jelen. 5 idegen nyelven beszél, angolul, oroszul, németül, franciául és olaszul. Fia Londonban egyetemi oktató, lánya most végez Koppenhágában egy egyetemen. Testvére Frey Zsolt, Széchenyi díjas fizikus. Továbbra is Budapest, Miami, Nizza és Firenze között osztja meg az életét és idejét. Stimmel? Semmi nem változott. Már csak 15 másodperces időtartamra kérem a türelmedet, amíg támogatóink beköszönnek. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. A műsor és a gyomor egészségének támogatója a Salvus Gyógyvíz. Digitalizáció felső fokon. DMS van. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Mai vendégem 2 és körülbelül 1/4 év után újra Frey Tamás. Mi történt veled az elmúlt 2 és 1/4 évben, Tamás, amióta nem találkoztunk? Úgy küzdünk azért így 60-50 után az idővel, hogy még meddig tart és hogy tart, és úgy nem akarjuk elfogadni, tudod, hogy úgy hát majd egyszer véget ér. Szoktam nézegetni, vagy olvasgatok sok mindent, ilyenkor olvastam az elmúlt években Tollét, és a Most hatalma, és a nem tudom, sok minden. Igen, és hogy tényleg mi van, ha most beszélgetünk mi utoljára. Tehát, hogy jelen lenni mindig, mindenhol.
figyelni. Tehát, hogy velem most már előfordul az, hogy nem tudom, múltkor emlékszem nagyon rá, hogy a Balázs fiam nálam volt lent a tengerparton, most, amikor írtam a könyvet, és akkor együtt voltunk 2 hetet, és vittem ki a repülőtérre, és bejött egy hívás, és 5 perc után, és ő ült mellettem, és úgy beszélget. Én meg a hívásba belemerültem, tudod, és akkor 5 perc után rájöttem, hogy miért vagyok én itt a Balázs. És úgy letettem a telefont ezzel a tudattal, hogy én most itt vagyok, ő van, én most ebben vagyok, hogy megyek vele, tehát hogy jelen lenni, a madár hangját én szerintem jobban hallom, mint 2 évvel ezelőtt. Jobban figyelek. Mint ahogy én is. Igen, sokat utazok, tehát például ennek az útnak része volt egy nagyon érdekes korai utazás. A Távol-Keleten sokkal tisztában élnek az emberek, azt gondolom. Jobban tisztában vannak az élet idejével. És ez azt jelenti, hogy annyira meg akartad tanulni az itt és most állapotát, hogy elmentél Nem, csak keletre? valahogy is. Igen. De pihenni, vagy ezt tanulmányozni? Ezt érezni, nem tudom, tehát az elmúlt 2 évben érezni ezt Kambodzsában, Burmában, Koreában, Vietnámban, most megyek, nem tudom én, Balira. Ugyanezt nem éled át Nizzában, Budapesten, vagy Miamiban? Sokat rohantam az életemben. Visszaemlékezve rájöttem rá, hogy gyűjtöm az élményeket, sok mindent gyűjtök, sok minden történik, de igazából nem vagyok annyira tudatosan jelen azokban a pillanatokban, mint kellene. Kevesebb, ebből is több. De például, ha valami rossz ér, azt te tudatosan taszítod magadtól? Igen, elkerülöm. Most már nagyon kilépek mindenből. Sokkal, mint 2 évvel ezelőtt, most ebből indult a kérdésed, én szerintem sokkal tisztábban kilépek. Azonnal nincs időm már nekem arra, hogy... Az, mi van, akkor valami olyat kell megoldanod, ami konfliktusba rángat bele téged is. Akkor elengedem. Inkább veszítesz? Így van. Mert az élet egyszer van. Nem éri meg. Én sok energiát fektetek abba, amit ugye angolul a longevity szóval szoktak körbeírni, tehát hogy úgy hosszan élni, hogy nagyon aktívan tudni lenni idősen is, tehát hogy 86 évesen is föl tudni menni a hegyre, és biciklizni, tehát hogy ne olyan legyen tehát tartson az élet 90 évig mondjuk, és az végig aktívan és klasszul. És ezt, hogy így élj, ezt el kell kezdened relatív fiatalon, 40 fölött, 50 környékén mindenképpen, és ez mozgásból áll, táplálkozásból, táplálékkiegészítőkből, ma már ott tart a tudomány, hogy normálisan nem eszel annyi proteint, mint kellene, ahhoz, hogy a izmaid ne sorvadjanak, és majd 86 évesen is bicikliz. És igenis tudatosan a stresszt kezelned kell, el kell kerülnöd, mert eszi a sejtjeidet. Tehát ha nem üzlettel foglalkozol, ha nem regényt írsz, akkor voltaképpen a saját tudatodban elmerülve próbálod tudatosan élni a mindennapjaidat? Igen. Magyarországon is föltűnt, hogy milyen sikeres volt ez a Kék Zóna sorozat, de a Takács Andrisék is csináltak az On the Spoton, hogy hol élnek hosszan jól az emberek, és akkor ennek... És ezek 100 éves vagy 100 éven hol van a legtöbb 100 éves ember? És a Netflixen volt, igen, volt egy ilyen sorozat, igen, és akkor kiderül, hogy mondjuk Szardinián, és akkor én örülök, hogy az a kisfalu ott Nizzában, ahol vagyok, ott tényleg én is jó sokat járok le meg föl, és tényleg milyen sok jó idős ember van. Tehát én szerencsésen egyébként a mediterrán világban élek sokat, oliva alapú étkezésben vagyok, sok hal van, tehát egyébként a körülmények következtében is sós a levegő, és tengeri levegő van, és az Alpok van, és nem tudom minden, tehát a helyszín ad már sok mindent, de akkor is a reggeli, úgymond sportolás utáni turmixomban nekem van spirulina, meg van, nem tudom, ashwagandha, és el tudom mondani, miket teszek veled, és ezért nem szégyellem magam, hogy én figyelek magamra. Szerintem az a közeg, ahol én élek, felsoroltat, hogy hol, mindenhol ott ez veled szembe jön. Tehát Magyarországon ez kevésbé jön szembe, de ha Miamiban vagyok, és bemegyek ott a Whole Foodsba, akkor úgy jönnek veled szembe ezek a kiegészítők, ezek a táplálékok, jönnek ezek a fit emberek, látod az óceánparton a 85 éves embert futni, biciklizni, élni, és azt mondod, hogy úristen, 57 vagyok, fiatal vagyok, hát még 30 év múlva is olyan klassz életem lesz, mint most, de erre vigyázni kell, ez véletlenül nem lesz. Kérdezek valamit, nem tudom, Kinevetsz, hogy költője a kérdés. Nem azon mosolygok, hanem, hogy de azt hiszem nem költője kérdés, válaszolja tudsz rá. És minek élni olyan hosszan? Annyira klassz az élet. Igen?
Beszéljünk akkor a könyvírásról. Okay. Amikor 2021-ben nálunk jártál, azt nagy rokonszemvel fogadtam, hogy nem valamiféle szép írónak definiálod magad, hanem történetmesélőnek. Ami a műfajodat illeti, lektűrnek, ponyvának, vagy a jobban hangzó thrillernek, esetleg akcióthrillernek nevezed azt, amit te művelsz. Hát szakmailag ezt akcióthrillernek hívják, meg nem tudom én, spy novelnek hívják angolul, tehát mert azért az én regényemben mindig benne van egy kis titkosszolgálat, egy kis konspirációs világ a színfalak mögött. Én egy technikát alkalmazok, vagy egy olyan műfajt szeretek, amit egyébként ugyanaz, amit én a televíziózásban csináltam, ott a televíziózásban ezt infotainmentnek hívták, ugye? Tehát, hogy információkkal szórakoztatni, vagy szórakoztató módon adni át az információkat, hogy könnyű legyen befogadni. Tehát az én regényeimben egyébként mindig egy komoly, komplex összefüggést el szeretnék magyarázni az embereknek, tehát ebben a regényben, hogy mi is történik Ukrajnában, és ezen belül hol van Magyarország helye, meg mi történik, de hát ezt így ilyen szájbarágos, hogy na, most akkor ezt beszéljük meg, akkor az egy külpolitikai, unalmas beszélgetésbé fajul, és nem fog sok százezer embert érdekelni. Tehát ezt be kell csomagolni egy izgalmas történetbe, és azon kapják reményeim szerint az emberek magukat, amikor elolvasták, hogy tök jó volt, izgalmas volt, le se tudtam tenni, és azért most már értem, hogy mi is történik ott. Másnap, amikor olvas egy hírt... Az egy szempont egyébként, hogy olyan módon fogalmazd meg még a kitalált történetedet is, hogy annak legyen valóság alapja, és abból az emberek ez következtetni tudjanak a valóságra? Nem szempont, ez a lényeg. Én a valóságot szeretném elmagyarázni fikciós eszközökkel. Magad is több helyen említetted, nyilatkoztat, hogy egyebek között, ha jól emlékszem, amerikai írótanfolyamokon igyekeztél elsajátítani az efféle történet. Ez amerikai technika. Gyártásban igen. Megtanulható ismereteket. Igen. Ezek szerint tanulható az a thriller írás akár egyetemi szinten is, vagy csak ilyen hatékony tanmenetű stúdiókban és tanfolyamokon képzik a sikerregényírókat? Ez egy szakma, ez is. A kávéfőzés is, a riporterkedés, az interjúkészítés, én mindig ebbe hittem. Tehát engem idézted az amerikai egyetemeket, tehát én ott megtanultam, ennek a műfajnak, amit én művelek, ennek tankönyvei vannak, irányai vannak. Nekem folyóiratok vannak, szakmai folyóiratok, ma is járnak, ma is elolvasom, hogy egyébként a Netflix, meg a különböző ilyen streaming csatornáknak a sikereiből, hogy ez a sorozat sikeres volt, az nem volt sikeres, azt olvassuk ki, hogy most ott tart a közönség, hogy ha 3 sztori vonal érik egybe, az túl sok, túl kevés, úgy tűnik, hogy változik az ízlés, a történetmesélési technikákon egy picit változtatnunk kell, és akkor lám ez most sikeres volt, tehát ez egy szakma, de hogy utána te mennyire vagy kreatív, milyen jó sztorit találsz ki, milyen karaktereket találsz ki, az már valahol azért természetesen író is, vagy hát szerző és szerző között lesz különbség. Milyen tantárgya és tanórái vannak? Tankönyvek vannak csak a karakter fölépítésről. Ha nekem te a regényemben egy karakter lennél fiktíven, akkor ugye azt úgy hívják, hogy internal life-od van, tehát a regényen belül életed van, mert te belépsz, hány éves vagy, Sándor? Most 65. Oké, tehát 65 évesen lépsz éppen be a regényembe, igaz? Oké, az a te internal life-od, hogy mi történik veled a regényben. De nekem, persze, hogy egy fiktív figura lennél, ki kéne találnom, hogy mi is történt veled az előző 60 évben. Ez az external life-od, ami a regényen kívül van. Lehet, hogy soha nem kerül szóba, de nekem ki kell találnom, hol születtél, ki volt apukád, anyukád, első szerelmed, hol tanultál, mit csináltál, hiszen amikor te megszólalsz a regénybe, ahogy te a mondataidat fűzöd, az az előző életedből következik. Szóba és nem kerül a regénybe, de föl kell építeni. Ezt így megtanítják neked, hogy hogyan, és megtanítják, hogy milyen kérdésekre kell válaszolnod. Mi mozgatja a regénybe? Mi volt az életének a motiváció, amit nekem most föltettél kérdést, hogy mi történt veled, Tamás, az elmúlt 2 évben? Mi változott meg benned? Ezt én ki kell találjam mondjuk minden szereplőről. Függetlenül, hogy lesz rá szükség, vagy nem? Persze, ő neki, hogy én bele tudjak helyezkedni. Most mondtam egy példát. És az erre kidolgozott tananyag ugyanakkor nem veszi el az alkotás művészetének misztériumát? Dehogy is. Nem? Hát ez egy szellemi, ezt tudod mennyi kihívás, hogy ezt, hát oda kell tennem valamit, ki kell találnom. A fordulatot, a karaktert, a sztori vonalat, dehogy is nem. Ez ad egy rendet, egy struktúrát,
egy feladatot, mert egyébként úgy szétfolyik, úgy terjed. Tehát amikor szerzőkkel beszélgetek, és akkor megkérdezem, hogy és a karaktereddel mi történik? Azt szoktál szerzőkkel beszélgetni? Hát persze. Kollégákkal, akik ugyanilyen műfajban járatosak? Igen, és amikor meg vagy olvasok egy interjút ezekben a szaklapokban, és hát a karakterem, hát az önálló életet él a regényben. Én ezt például nem értem. Majd alakul. Hogyan? Hát akkor én nem értem, mert én ugye mondom, azt is kitalálom, hogy milyen zenét szeret. Mert akkor vagyok otthonos ő benne. Azt elmondtad egy fél szóval, hogy folyamatosan képzed magad tovább? Tehát vannak ilyen irányú szaklapok, amelyek képeznek? Vannak, abszolút. Creative Writing, ez egy amerikai szaklap, jár. És még mindig tanulsz belőle valamit? Persze, hát mert hiszen változik ez a szakma, tehát nem az, hogy tanulsz belőle, követed, hogy mi történik. Szeretném tudni. Én nekem az ad magabiztosságot, amikor reggel leülök és írom, mert én ilyen típus vagyok, hogy azt akarom érezni, hogy én tudom, hogy ebben a szakmában mi történik. Én a kávézásban is szeretem tudni, hogy mik a világ trendjei, mi történik. Akkor vagyok magabiztos a döntéseimben, hogy most ezt a receptet akarjuk, vagy azt a receptet akarjuk, mert tudom, hogy mi történik ebben a szakmában. És azt is valahogy szaklapokból olvasod el. Meg eljárunk, meg elmegyek, nem tudom én, mindenféle a kávézásban, a világban ilyen kávépiacok vannak, meg kiállítások vannak, ahol megjelennek az új gépek, az őrlők, tehát szeretem tudni, ott vagy minden ilyenen? Hát sokon. Minden évben kétszer biztos elmegyek ilyenre a világ különböző pontjain, ahol látom a legújabb dolgokat. Trendeket. Persze. Tavaly jelent meg az egyik nagy kedvencem, Murakami Haruki, ha ismered, ugyan más műfajban alkot, mint te, új könyved, amelyben többek között Murakami az írás folyamatáról árul el kulisszatitkokat. Nála az első lépés regényíráskor, és gondoltam, ezt szóba hozom, ha itt leszel majd, hogy metaforikus értelemben mondja ő valahogy így, rendet kell tennie az íróasztalon. Ha regényt ír, akkor csak azon dolgozik egészen addig, amíg el nem készül vele. Ha csak valami egészen rendkívüli nagy dolog nem történik, akkor nem vállal el, azt mondja, semmi mást, ami megtörné az írás folyamatát. Te például hogy vagy ezzel? Abszolút így vagyok vele. Tehát én akkor mindenből abszolút. Csak ezzel foglalkozom. Csak ezzel. Nincs akkor kávébiznisz sem? Gyakorlatilag heti egy meetingen veszek részt. Murakami szerint fontos szabály, hogy egy nap alatt nagyjából, ha jól emlékszem, 600 szót, azaz 2,5 gépelt oldalt írjon. Ha többet szeretne írni egy nap, mondja, akkor is megáll ennél a bizonyos 600 szónál. Nem, ez nem így van. De ha adott napon nehezebben jön az iklet, 2,5 gépelt oldalt akkor is kiprésel magából. Erre szerinte azért van szükség, mert fontos az egyenletes tempó egy ilyen projektnél, azt mondja, az nem működik, ha egyik nap az ember mindent kiír magából, a másik nap meg nem ír semmit. Hogy vagy te Murakamihoz képest? Ő ugye azért irodalom. Igen. Tehát, nem is akármilyen. Így van. Tehát én akciótriller író vagyok, aki egy olyan műfajban van, aminek nagyon komoly struktúrája van abban az értelemben, hogy amikor nagyon írok, akkor egy nap szünetet tartok, maximum, de inkább 2 hetente egy napot. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy szombat-vasárnap is írod, mert nem akarsz kiesni belőle. Hány órát egy nap? Hát én egész nap írom. Egész az a baj, hogy nem tudok aludni, mert nem tudsz kikapcsolni belőle. A nyomtatott verzióban maximum mondjuk egy ilyen 5 oldalt írok én egy nap. Az akciójelenteket én például lendületesebben írom, azt valahogy jól érzem, azt én könnyebben írom. És mindig azzal kezdem másnap, hogy az előző napot újraolvasom, mert szűz szemmel észreveszek mondatvezetési hibákat, és gyakorlatilag déli 12-ig el vagyok majdnem azzal, tehát reggel nagyon korán fölkelek, elolvasom az előző napot, akkor sportolok, jön ez a tudatos élet, a turmixok, a spirulinák, és akkor utána leülök. De neked például még visszatérve általában az írásra, van megfelelési kényszered? Tehát az kényszerítő erő-e például, hogy minél többen olvassák majd azt, amit írsz? Az egómat még nem küzdöttem le teljesen. Tehát fontos, hogy hányan olvassák el. Én szeretném, de azt hogy nem ezt is így kérdezem, hanem hogy például, hogy olyan részletet is beledolgozol, amit tudod, hogy sok embernek fogja megfogni a fantáziát, magyarán tehát azért építesz bele olyan elemeket adott pillanatban a könyvbe, hogy még többen, elterjed majd szájról szájra, még többen olvassák a könyvet. Ilyenfajta megalkuvásokat, vagy ilyenfajta kompromisszumokat kötsz-e? Az én kompromisszumom az életemben az akkor volt, amikor
az volt a feladat, hogy 3,5 millió ember nézze meg a televízióban. És azért hagytam részben abba, hogy ne kelljen többet kompromisszumot kötnöm. Tehát a 100-150 ezer eladott regény, vagy durván nekem a 150 ezer példányban szoktak elmenni a regényeim. De az, hogy még olvass el 10 000, az volt, hogy még nézze meg 100 000. Ott megcsináltam a televíziózásban ezeket. Ott tehát belevittél olyan fordulatot, itt már nem. Itt már nem. Éppen azért hagytam azt abba, hogy nekem hadd csináljam úgy, ahogy kell, és ne legyenek benne ilyen elemek. Tehát azért szeretek regényt írni, mert már nem kell ilyet csinálnom. Azt röviden meg tudod fogalmazni, hogy mi az ellenállhatatlanul jó az írásban, a regényírásban? Igen. Ez a 4-5 hónap, amíg írtam, nincs rá, nem tudom mi a flow élményre a jó magyar fordítás. Tehát ebben az elmúlt 2 évben volt, Sándor, egy 4-5 hónapos flow élményem, és ez így fantasztikus folyamatosan volt. Valami jó töltött. Ez ebben a jó. Tehát nekem ez a 600 oldalas, ennyi szálon futó regény, ennyi kutatással, ez az optimális terhelés így 57 évesen azzal a tudással, ami nekem van. Ez egy flow élményt ad, tehát ezért tartson hosszan az élet, hogy sokszor legyen ilyen 4 hónapom. Írtó jó volt. A Frey írásmódnak van olyan egyedi, mondjuk úgy csak rád jellemző jellegzetessége, ami alapján a stílusod, a történetszerkesztésed, a történetekbe épített karakterek kezelését azonnal föl lehet ismerni? Mit gondolsz? Lehet, remélem, hogy egyszer lesz. De még az útat járom. Itt van a legújabb könyved, amelynek a címe és alcíme Puccs Moszkvában, Putyin végnapjai, Andrej Kalvi visszatér. De ahhoz képest, amire készültél, egészen más lett belőle, ugyanis 2021-ben, amikor itt jártál nálunk, akkor az interjúban valami olyasmit mondtál, hogy igen. Peking-szindróma, még címe is volt ez a címe, témája pedig a koronavírus járvány utáni világ 2025-ben, így van. Ha jól emlékszem. Ehhez képest ez a november elején megjelenő új köteted tulajdonképpen az orosz-ukrán háborúról szól. Kötelező szabály-e, kérdezem, ez jutott erről az eszembe, hogy ebben a műfajban a lehető legaktuálisabb témát dolgozt fel, vagy ez a te saját magaddal szemben táplált igényességed? Nem, ez mindenre lehetne azt mondani, hogy igenis, meg nem is. Itt most az történt, hogy 2022. február 24-én indult el Ukrajna. Mármint akkor támadta meg Ukrajnát Putyin. És én azon kaptam magam, gőzerővel dolgoztam a Peking-szindrómán, mert 2022, tehát tavaly karácsonya környékére szerettem volna, hogy elkészüljek vele. Tehát már nagyban írtam. És azon kaptam magam sokokból, hogy írom, de azért írtózatosan érdekel, hogy mi történik Ukrajnában. És elkezdtem követni, erről tudunk beszélgetni, hogy most ezt a háborút, ezt olyan módon lehet követni, mint még soha semmilyen módon nem lehetett háborút követni. Tehát annyi adat, információ, az orosz kiskatona tényleg a lövész árokból a támadás előtt az utolsó pillanatban még egy Instagram vagy egy ahhoz hasonló orosz applikáción küld egy fotót a barátnőnek, és azt leszedi a különböző kémszervezetek, és látják, hogy milyen lövészárok, az hogy van kiépítve, a mögötte levő álló kiskatonának hány tár van az oldalán, milyen fegyver van a kezében, és igazából ma a titkosszolgálatok, vagy hát nevezzük ezt az információgyűjtés, az nem arról szól, hogy milyen információt szerzel meg, hanem arról, hogy ami megvan, azt hogy tudod elemezni, analizálni, mert rengeteg információ van. És az, hogy én magánérdeklődésben, vagy hát nem magánérdeklődésben, de írtam a Peking-szindrómát, és azon kaptam magam, hogy nézem a geolokációs műhold térképeket, hogy ami a hőkövetésben, hogy milyen lövöldözés volt Bakhmut környékén, mondjuk akkor még nem, de mondjuk akkor Herson vagy Kherson, hogy együk környékén zajlott a csata, és írtózatosan érdekelt, hogy ilyen fura, érdekes módon ezt hogy lehet követni, és akkor egyszer csak azt mondta, hogy májusban, hogy hát miért írom én ezt a kínai könyvet? Kit fog egyébként ez érdekelni? Már engem se érdekel, mert most valahogy más érdekel, és persze oda kell egy lelki erő, hogy a 70%-nyi munkát egy évet majdnem, azt mondta, hogy hát ez most akkor a fiókba marad, de erről kéne regényt írni, és körülbelül tavaly májusban elengedtem a 70% munkánál azt a regényt, amiről legutóbb itt beszéltem, hogy hát majd megírom, vagy hát már írom,
hogyan lesz Magyarország Kína strómanja. Hiszen ez anélkül is megvalósul, hogy te megírnád. Igen. Azóta egyébként úgy nagyjából látjuk, hogy mi történik. Igen. Tehát nem nyúltam volna nagyon mellé azzal a könyvvel, megírtam Azzal volna. sem, igen. Nem hosszabban, mint egy pár mondatos könyvajánlóban, hogyan foglalnád össze ezt a legújabb művedet? Miről szól? Röviden arról szól, hogy abból az állóháborúból, ami kialakult, amit látunk egyébként Ukrajnában, nincs más kiút, mint hogy hatalomváltást kell előidézni Oroszországban. Mert egyébként úgy marad minden, mint ahogy az első világháborúban évekig maradt, hogy ott a frontvonal, és akkor plusz-minusz 50 métert mozog, és halnak meg az emberek, meg emésztődik az erőforrás és minden. Ha egy kicsit nyernek az ukránok, akkor majd a kínaiak még adnak olyan fegyvert, hogy Putyin vissza tudja őket nyomni, ha meg nagyon visszanyomja őket a Putyinnak, az amerikaiak adnak majd olyan fegyvert, amivel megint vissza lehet, és akkor így mindenki ebben érdekelt. És akkor te egy oroszországi hatalomváltásban látod a megoldást? Ez szerintem az izgalmas megoldás, fogalmazunk. Így ez regény lapjaira kívánkozó egyik fajta verzió, hogy ebből hogy lehet kilépni, nem a tárgyalóasztalnál fog véget érni a következő egy évben. A tárgyalóasztalnál véget érhet 3-4 év múlva, amikor már nagyon elfáradt mindenki. Mint ahogy a világháborút is egy időn abba hagyták, amikor már mindenki elfáradt. Tehát ez erről szól, hogy mi lenne, ha ennek az egésznek egy kicsit kalandorabb vége lenne, mint a történelemben sok ügynek lett kalandor módon megoldása. Nekem, mint említettem, már volt módom elolvasni ezt a te könyvedet, és ami a cselekményt illeti, rendkívül izgalmasnak talán tényleg, és ez nem egyfajta ilyen helyi kedveskedés, így szíves. is gondolom, bár a cselekmény szövés nekem kissé bonyolult, mert hol 3, hol 4 szálat ugye vezetsz párhuzamosan. Biztos éjszaka olvastad és fáradt Éjszaka olvastam, ez igaz, és nekem ez idegesítő kuszaságot okoz, ahelyett, hogy a történetvezetés kronológiában haladna, amit én is tudok követni. Szerintem sikerült egy izgalmas történetbe belecsomagolni elgondolkodtató összefüggéseket a világról. Szerintem nekem ez volt körülbelül a célom. A saját dilemmáidat, például az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos saját dilemmáidat javarészt ugye a szereplőit szájába adott. Például amikor azt írod, hogy Emmanuel Macron lassú, kimért hangvételben a következőket mondta. Ukrajnában ez most már nem a nyugat háborúja Oroszország ellen, téved, aki ezt gondolja, mert a színfalak mögött valójában amerikai-kínai háborúról van szó, az ukrán konfliktus pár év alatt azzá vált. A ti harcotokká Joe, mondja Macron, Biden amerikai elnöknek, a ti harcotokká Joe Kínával. Ez is, mint Tajvan, meg a mikrochip háború. Most már egymást fárasztjátok, itt is egymást gyengítitek. Hogy értette ezt? Az ukrán háború előtt nagyon sokat lehetett olvasni amerikai külpolitikai szaklapokba arról, hogy a külpolitikai gondolkodás zaklatja, hogy úgy tűnik, hogy kezd összeállni egy szuperkontinens, ők ezt így hívták, Kína, Oroszország és Nyugat-Európa, de a németek által vezetett Nyugat-Európa, ami arra épül, hogy olcsó energiával a német ipar, industri, persze leágazása van egész Magyarországig az autógyárig, gyárt a kínai piacra. Tehát a német export egyébként már több volt Kínába, mint minden más Európai Uniós országba összeadva. Ez volt a struktúra. Ezt hívták ők szuperkontinensnek, mármint az amerikaiak, és ebből ők úgy kimaradnak. És ez annyira az orosz olcsó energiával gyártott német termék Kínába, az olyan jó volt, hogy az amerikai termék nehezen eladható Kínába, mert túl drága, az már nem lesz annyira versenyképes, mint az olcsó orosz gázzal, meg nem tudom mivel üzemelő magyar energia debreceni autógyárban gyártott német autó a kínai piacra. És ezt szét kell szedni. Ezt régóta mondták az amerikai gondolkodók, és ez sikerült. Tehát de Amerika időközben miért nem avatkozott ebbe bele? Tehát ha ez zavarta, már pedig zavarta, hogy mondod? Nagyon sokféleképpen megpróbáltak beavatkozni. Tehát nagyon erős konfliktusok zajlottak Nyugat-Európa és Amerika között. Sok módon próbálták ezt szétszedni. Ez kapóra jött gyakorlatilag. Én nem azt mondom, hogy ők generálták, de nagyon kapóra jött az ukrán konfliktus, és most ez úgy szét van szedve, hogy tényleg, tehát most már a német befektetések Amerikába mennek, mindenki kivonult Oroszországból, vissza nem fog vonulni, tehát az álom, tehát itt ez olyan szakadás van, és lesz, és marad,
mint a hidegháborúban nem volt. De azt mondod, hogy Amerikának kapóra jött az orosz-ukrán háború, de nem ő gerjesztette. Egy kicsit, de szerintem igen. Igen? Pontosan azért, hogy a gazdasági érdekek felé forduljanak? Igen. Ha végig elemezzük azt, hogy mennyi provokáció érte Putyint, mennyire tolták ezzel a NATO tagsággal, meddig mentek el, minden korábbi alkut megszegve, minden korábbi ígéretet megszegve. Hát ebben te egészen biztos vagy? Hát mert azért szakírók, meg történészek nem így mondják. Amikor a Szovjetunió szétesett, és Ukrajnában is a Szovjetunió idején az ukrán területeken voltak atomfegyverek, akkor az volt a deal Bukarestben, így állapodtak meg, aztán utána Budapesten, pont a mi fővárosunkról van elnevezve, hát akkor Eszbíró Zoltán kérdez meg erről, hogy az alku, hogy Ukrajnából kivonják az atomfegyvereket, és Ukrajna semleges terület marad, és ezt mindenki garantálja. Természetesen ez nem fekete-fehér, mert közben Putyin, mint első Miklós cár építi a nagy orosz birodalmat. Tehát ő neki van egy ilyen terjeszkedési vágya, de azért a másik oldalról provokálják. Hát olvasd el az amerikai szaklapokat jelenleg, azt mondják, de jól csináltuk, szétszettük, tök jó, nincs szuperkontinens. Az európaiak most kénytelenek tőlünk venni 6-szoros áron az energiát, mert egyébként nem tudnak befűteni. Oroszország pedig bement vazalusként Kína alá, fele annyira ad el mindent Kínának, mint amennyire korábban eladt Európának. Tehát lett két vazalus terület, Nyugat-Európát, Európa és Oroszország, és van két erős, Kína és Amerika. És minél tovább tart ez a történet, ők annál jobban járnak, ezek meg annál gyengébbek, és annál inkább bemennek alájuk. Te kinek hiszel ebben? Tehát milyen olyan szaklapok alapozzák meg a te véleményedet, hogy aztán ebből te regényt konstruálsz, illetve elméletet konstruálsz, amit a regénybe beépítesz? Én elolvasom az orosz újságot, megnézem a Moszkvai Híradót, elolvasom az ukrán újságot, oroszul, angolul, ukránul sajnos nem tudom, elolvasom az egyik oldalt Amerikában, a másik oldalt, a francia, a német, a Neue Zürcher Zeitungot, a Foreign Affairs-t, a baloldalt, a jobboldalt. És aztán mérlegelsz a saját értékrendet szerint. És nézem a műholdtérképeket, és nézem, hogy mi történik, és és olvasok katonai szakértőket, amerikai, britet, oroszt, németet, mindenki mást mond, és próbálok rendet csinálni ebben, hogy valójában mi lehet. Nekem nincsen hátsó szándékom. Tehát azt én látom, hogy az orosz tévéhíradónak este biztos, hogy van hátsó szándék, hogy ő mit mond Ukrajnáról. Annak is van, hogy Donald Trump mit mond, meg amit Joe Biden mond. Van hátsó szándékuk. Érdekeltek valamilyen szenárióban. De ezek szerint a saját értékrendedben bízol meg. Ez a szakmánk, Sándor. Tehát az újságírónak az a szakmája, hogy a forrásokat ellenőrizési fenntartással kezelje, tehát old school vagyok. Na de már te itt most nem újságíró, hanem regényíró de vagy. Hát a regényíró az egy ilyen helyzetben... Aki beépíti a regényeibe ezeket az elméleteket. Igen. Ilyen formán ugyan nem számon kérhető rajtad a realitás, mert nem. Ugye ez csak egy verzió, egy olvasat. De ugyanakkor mondom, azért azt is mondtad, hogy szeretnéd, ha az emberek ebből megértenék az orosz-ukrán háború minimum súlypontjait, ugye? Hát ebből egy kicsit talán reálisabb lesz a kép, mint hogyha csak azt hallgatnák, hogy mondjuk mit mondanak be a magyar televízióban ma este. Lassan a BBC torzít. Úgy tapasztalod? Abszolút. Tehát én már nem találok tulajdonképpen olyan forrást, egyet-kettőt Neue Zürcher Zeitung, de még ott is vannak fenntartásaim, tehát nehezen találok olyan forrást, amiről nagyon gyorsan nem derül ki a hátsó szándék. Nem gondolod, hogy a probléma olyan összetett, hogy nem is lehet voltaképpen egyféle álláspontot kialakítani? Dehogy nem, nagyon sokféle, ez nagyon komplex probléma, nagyon sokféleképpen lehet látni, és amilyen szempontból nézem, onnan mindenkinek egy kicsit igaza van, de mégis meghalnak 100 000 szám az emberek közben. Tehát azért valamit mégis kéne erről gondolnunk, hogy kinek van igaza. Hát ha szűk perspektívában nézed, mindig annak van igaza, akit megtámadtak, és nem lehet igaza a támadónak, nem? Akkor most provokatívan hadd mondjak valamit, és nem szeretnék úgy tűnni, hogy én Putyinnak adok igazat, mert egyébként abszolút nem, de azért amikor a Szovjetunió szétesett, és ezzel mi magyarok szerintem tudunk nem azonosulni, de át tudjuk érezni, akkor 25 millió orosz
reket, fogalmazunk így, az ország határon kívül. Mind amikor Trianon volt, és magyarok az ország határon kívül rekedtek. Érthető lett volna, ha mondjuk azért egy 100 kilométerrel odébb van az a határvonal, ahova húzták, ahova Aponyi Albert is szerette volna, hogy húzzák. Tehát mondjuk a teljesen tisztán magyar lakta Kolozsvárnak belül kellett volna maradnia Magyarországon, hogy Brassó, ahol egyébként persze él magyar is, de 100 meg sok minden, hát talán értem, hogy azt elcsatolták volna. Tehát a 25 millió orosz, aki kívülrekedt, és akkor most menjünk vissza Ukrajnába, hát ott több oroszság rekedt kívül, Donyeckbe meg Luhanskba, de nem rekedt kívül, szintén elfoglalja most Putyin, Herszonba meg Zaporizsjába, mert ott 20% az orosz lakosság, de egyébként a Krímen meg több mint 2/3. Tehát természetesen nem ez a megoldás, hogy akkor visszafoglalom, de Magyarország is vissza akarta foglalni, már elnézést, az elveszett területeket. Értem, hogy 100 évvel ezelőtt történt, és most már valaki azt mondta, hogy ilyet nem csinálunk, de azok ott oroszok, az övék is. Tehát, és nem is így indult, szeretném mondani, hogy persze természetesen ez közben Putyin szépen módosította a célt, nem ez volt a cél, náci talanítás volt a cél, meg az egész rezsimet megváltoztatni Ukrajnába, és egész Ukrajnát demilitarizálni, és sok minden, ez csak közben még utána elakadtak, azt mondnak, hogy ja, ezt nem tudjuk megcsinálni, akkor azt hazudjuk, hogy tulajdonképpen úgy is kezdtük, sőt nem is mi is kezdtük, ők kezdték, és akkor mi megvédjük az oroszokat ott Kolozsváron, a magyarokat. Mert most az van, hogy bevonultunk Kolozsvárra, mert írtották szegény magyarokat Kolozsváron, és ezt most már nem tűrjük. Ez a hogy mondjam, a retorika gyakorlatilag az orosz állami televízióban. Mintha itt most ha Orbán Viktor Magyarországának lett volna atomfegyvere, aztán egyszer csak azt mondtuk, hogy na most már elég volt, úgyhogy akkor most értjük, hogy nem tudtuk a tárgyalasztalán lerendezni, hogy kérjük vissza Kolozsvárt, hát van erőnk, visszavettük. Attól nem tartasz, hogy a realitások talaján sok kritika ér majd érhet téged? Biztos, hiszen 1000-féleképpen lehet ezt olvasni. Dehogy nem, majd jön mindenki, hogy ez nem így van. És az a felelősség, Tamás, mennyire kell, hogy áthassa és igazgassa az írót, adott esetben téged, hogy amit egyik vagy másik szereplőjével kimondat, pláne ha nem kitalált, hanem nagyon is valóságos szereplők a hősei, azt az olvasók adott esetben készpénznek, tehát valóságnak is vehetik. Nézd, itt nagyon, tehát ebbe az nagyon extra ebbe a könyvbe, de ez egy újfajta műfaj, hogy a jövő, tényleg létező személyek, tehát már nem csak kitalált személyek, hanem tényleg létező személyek a jövőben valamit csinálnak. Mert ugye te itt Putyint szerepelteted nézel, Bident, Macron, igen, az összes személyzetet ezen politikai vezetők körül néven igen, nevezed, és mind valóságos. Igen, így van. Na most ezek egyébként nyilatkoznak, beszélnek, stb. Na de jogilag, vagy legalábbis etikailag az nem kifogásolható, hogy a szereplőid tényleg egytől egyig a nemzetközi politikai életben létező és működő személyek, és tulajdonképpen végestelen végig kitalált történeteket rajzolsz, és kitalált párbeszédekkel ruházott föl őket? Ez így izgalmas szerintem. De létezik ez a műfaj? Létezik ez a műfaj, abszolút létezik. Már újabban létezik. Nem te találtad ezt föl? Nem. Tehát azt állítod, hogy akár holnap én is írhatnék egy regényt, teszem azt mondjuk Frey Tamásról, össze-vissza fantáziálnám a hozzád kapcsolódó történeteket és párbeszédeket, és neked azt tűrnöd kellene. Hát figyelj, hát ez egy nagyon érdekes műfajas kérdés, hogy most írnál tehát persze ki, hogy reagál rá, tehát most írnál egy regényt, 3 év múlva játszódik, és van egy szituáció, és akkor Orbán Viktorról, most legyen ez. Legyen Frey Tamás, maradjunk nála. Oké, és ha az egyébként hű lenne ahhoz, amiket én korábban mondtam, cselekedtem, tehát tényleg azt érezném, hogy beleillett a karakterbe, hát akkor mit tudnék tenni egyébként? Jogilag nem viszesz síkos pályára? Amerikában már csináltak ezt a műfajt, és akkor ott nagyon sok jogász ezt körbejárt, hogy mit lehet és mit nem. Tehát amikor titkosszolgálati jegyzőkönyvek vannak, valakit lehallgattak az oroszok, egy amerikait vagy a német kancellár telefonját, és a lehallgatott német kancellár telefon beszélgetésében ez volt, és azt én valahogy fiktíven ugyan, de a jövőbe vetítve beleteszem a német kancellár szájába, csúnyán fogalmazva, hát hogy amikor ott azt a telefonbeszélgetést folytatott, ott egyébként igazat mondott-e, hát ezt én nem tudom garantálni. Ja, hogy azt mondod, hogy ezek a párbeszédek már valahol, vagy ezek a mondatok persze, itt már elhangzottak? Hát igen, nyilatkozott, interjút adott, tehát a Putyin, figyelj, a Putyin, hát így beszél a Putyin, meg föl van véve. Hát tehát itt most, hogy beszél ebbe a regénybe egy oligarchával, hát pont úgy beszél, mint amely egy dokumentumfilm, meg 2008-ban a Gyeri Paszkával beszélt. Amit te láttál persze. Egyébként. Aha.
Jó. Aztán a másik, aminek utána néztem, azért is tartott viszonylag hosszan az olvasás, hogy a szereplőit közül tényleg bárkinek utána kerestem a Google-ban, minden szereplő stimmel. Szegény, talán jól mondom, Florian Filippo, akivel rögtön az elején elbántál, ő tényleg például Marine Le Pen pártjának a szélsőjobboldali nemzeti tömörülésnek egykor az alelnöke volt, vagy például a CIA jelenlegi igazgatója valóságban William Burns, vagy ezt nehezen fogom tudni mondani. Nem? Selçuk Bayraktar, ténylegesen Erdogan török elnök veje? Abszolút. Egyébként egyetlen hibára rátaláltam. Szergej Sojgu, jól mondom, igen, az orosz honvédelmi miniszter lányának férje, Alexei Stoljarov, igen, és a stimmel, de a könyved írása után ők már elváltak. Igen, már ki van javítva. Már kijavított? Te még a régit olvastad. De látod, mennyire figyeltem? 3 napja kijavítottam. Amikor kiosztottad a szerepeket, összeírtál mindenkit, még a nagyvadak hozzátartozóit is, akinek így úgy közük van ez az ukrán-orosz konfliktushoz, hogy használd őket a valóságos helyzetüknek és szerepüknek megfelelően? Igen. Az a nagyon érdekes, hogy egyébként most beszélgettünk a karakterépítésről, tudod, és ez azért volt nekem újszerű, mert ugye az előző regényeimben tényleg én találom ki a karaktert, és akkor nagyon sokáig úgy indult ez, hogy oké, van a Putyin, nézegettem a fotókat, nézegettem ezeket a dokumentumfilmeket, de még mindig ott tartottam, hogy akkor én most milyennek is képzelem el a Putyint. De aztán utána belejutsz azokba az anyagokba, minél mélyebben jössz a kutatásba, hogy hát a CIA, meg a brit titkosszolgálat, meg ezek azok mind megvannak pszichológusokat fölkérve a karakteranalízisei mondjuk a Putyinnak. És ezek legálisan hozzáférhetők? Így úgy hozzáférsz ezekhez. Így úgy, tehát nem csak legálisan? Így úgy hozzáférsz ezekhez, és akkor tudod, ezek vannak a Erről nem mondasz többet? Nem. Egy ilyet például megszereztem. Azért az döbbenetes, hogy tényleg a Putyin milyen körülmények között nőtt föl. Egy olyan lakásban 25 négyzetméterben, szerintem a te stúdióban most ülünk több, mint 25 négyzetméter. Igen. Oké. Ebbe 3 család. Nincsen folyó, nincs WC, nincs télen fűtés. Patkányok rohangálnak. Abban nő föl ez a gyerek. Putyin. Gyűlöli a nácikat, megtanulja az ellenség nyelvét, a német nyelvet, hogy az ellenségét, akik tönkretették az ő életét. Na most ennek az embernek hogy jön le az ő fejében, hogy a németek küldik a Leopard tankokat ellene? Tehát egy picit úgy gondoljunk, tehát tényleg egy picit mélyebben gondolkodjunk el a szereplők konkrétan, ne csak a statisztikát nézzük, hogy 100 000 ember, meg nézzük meg konkrétan a szereplőket. És akkor tényleg, hogy öltözködik, mit csinál, ki a felesége, miért vált el, milyen gyereke van, hogy tette milliárdossá egy pár hónap alatt a saját lánya férjét, tehát a vejét, hogy lett 32 évesen Oroszország első milliárdosa, dollármilliárdosa, 30 éves dollármilliárdosa a veje. Micsoda meglepő fordulatok. Ilyet még nem is hallottunk. Tehát hány ilyen van Kelet-Európában? Na de várj, hogy jutsz hozzá ezekhez a dokumentumokhoz? Oké, ne áruld el a forrásodat, de legalább érzékeltesd. Mert azért ezek olyan leírások, amelyek tényleg a nyilvánosságban, az első nyilvánosságban biztos, hogy nincsenek benne. Nincsenek. Ez azért nagyon jó műfaj, mert ez fikció, írsz, regényíró is vagy egy picit, újságírós vagy egy kicsit, meg kapcsolatrendszereket építesz a világba egy picit. Tehát minél bonyolultabbat csinálsz, annál inkább én abban reménykedek, hogy más nem tudja utánam csinálni, vagy nem túl sokan. Ettől lesz izgalmas. Frey Tamás könyve, hogy más már ezt nehezen írja meg. Tehát ha mint most elkezdém neked mondani, hogy nekem ez hogy van, hát nem mondom meg. Megvan. Még mindig akkor ezzel összefüggésben. Okay. De azt például honnan tudod, megint csak idézem a könyvedet. Vladimir Putyin a Kreml szenátusi épületében, a kupola alatti szinten, a belső udvarra néző, merev, hangulat nélküli, aszkétikus szobában dolgozott. Az iroda, amelynek falát egyszerű díszítetlen fapanelek és üres könyvszekrények borították, a hatalmas csillár és a 2 porcelánváza ellenére sem árasztotta a rég letűnt cári korszak mérhetetlen hatalmát és pompáját. Na most hát ne haragudj, az például biztonsági okokból nem is lehet tudni, hogy Putyin a Kreml szenátus épületében, a kupola alatti szinten, a belső udvarra néző szobában dolgozik. De akkor ezt te megint csak ilyen titkos dokumentumokból tudod? Mi van, ha én találkoztam valakivel, aki már járt az ő szobájában? És akkor ő leírta ilyen részletességgel? Hát elmondta, hogy hol volt. Hogy nézett ki?
És akkor volt, aki menekítette, és Putyin, mert a következő részben meg az áll, egy adott részben, menekítés közben Putyinnak, az őrségparancsnoka a következőt mondja. Le kell jutnunk 300 méter mélyre a parancsnoki központba, végig gyalog, le a lépcsőkön. Ez a Kreml alatti bunker. Igen, ott van az ellenőrző infrastruktúra és a parancsnoki vezérlő. Len majd elnök úr veszi át az irányítást, addig kövessen minket. Az ország vezetői számára kizárólagosan fenntartott Kreml alatti bunker valójában egy apró minivároska volt, szövevényes alagúthálózattal, a mélyén áramellátó generátorközpont, levegőtisztító, vízszivattyú és csatornarendszer üzemelt. A CIA-ba átállt egy olyan orosz, aki benne volt a bunker tervezésében, amikor átépítették, és a CIA-ból kiszivárgott, tehát a Snowden ügy idején kiszivárgott az egész tervrajz, és volt egy őrült fiatal, aki 3 dimenzióban megcsinálta az egész Kreml alatti bunkerhálózatot, tehát amikor én a regényt írtam, akkor 3D-ben járkáltam a szobákban. Egyébként nagyon jó, ami veled történt. Tehát ugye olvasod, biztos így van, és egy picit elkezdesz utána nézni, és akkor abba ütközöl bele, hogy így van, így van, így van, így van, akkor utána talán úgy olvasod, hogy akkor ez azért, erről beszélgettünk, akkor itt benne van a munka, a szorgalom, akkor elhiszem, és akkor ez így izgalmas, és akkor ez így talán hiteles. Tehát szerintem akkor ez egy pont azt az utat jártad be, amit szeretném, hogy az olvasók bejárjanak. A leírtak hitelességét erősítendő mennyi időt töltesz az adott regénye tárgyát képező téma földrajzi, életrajzi, politikai és technikai részleteinek tanulmányozásával? Éppen most fejeztem be, tehát egy 15 hónap mondjuk. Hát, hogy ez a kutató munka, ez volt 6 hónap, az biztos. De az nagyon intenzíven, persze. És ezek szerint nagyon akkor... sok minden megvan az interneten egyébként, azt kell neked mondjam. Tehát nagyon sok minden megvan, csak hát kell tudni, hogy keresni, de hát én erre vagyok edződve 30 éve, meg hát néhány nyelven tudom ezt csinálni, tehát nem csak az, hogy angolul, ami ott van, akkor az ott van. És valóban kopaszodó lovas, Putyin beceneve az őt nem szívlelők között, hogy a könyvedben írod? És bunker nagypapa. És például katonailag, hadászatilag is ki kellett képezned magad? Mert ugye mondom, hogy milyeneket írsz ebben az új kötetedben. Azt mondod, hogy a taxiból rákapcsolódott egy 550 kilométer magasan keringő műholdra, az pedig az amerikai légierő. Igen, az a Mexikóban az AFB C6-os radar mezőjére. Tehát ez például szakkönyvekből bányászod elő? Igen, meg ugye katonai szakértőket keresek. Akkor van szerencsém, amikor a bátyámat megkérdezem, hogy egy mini atombomba ledobás, akkor azok a családon belül gyorsan megvan az info, hogy mi történik, hogy mennyi energia szabadul föl, és igen, és akkor mekkora lesz a a gomba felhő. Tehát akkor az egy kicsit egyszerűbb, de ugyanezt történik minden más ügyben. Találni ilyen embert, akkor azok, hogyha azt látják, hogy én őszintén érdeklődök, akkor persze olyan anyagokat ők átküldnek, hogy Tamás, itt van, 60 oldal, olvasd el, milyen ez a műhold. Persze nem értem a felét, mert hát nem katonai akadémián végeztem, akkor kérdezgettem, hogy figyelj, ez mi, ez hogy van, és azt nem értem. Tehát, és akkor persze megjön a fact-checker, tehát aki a tényeket ellenőrzi, és akkor azt mondja, Tamás, itt. Tehát például az utolsó pillanat... A fact-checker, a tényellenőr az a kiadóban van, vagy kiadóban, azt te alkalmazod? A kiadóban. Hát a kiadó alkalmazza, de a könyvnek dolgozik, és nagyon alapos, és nagyon jó volt. Az úgynevezett panoráma radarok zavarbiztos transzponderei a gyors reagálást elősegítő programozásoknak megfelelően emberi beavatkozás vagy segítség nélkül automatikusan kiértékelték a helyzetet, az 55K6-os kódot adtak a jelenségnek. Hogyha hitelesnek akarod a beszélgetést katonák között, a katonák azok úgy beszélgetnek, hogy jelkódokba beszélgetnek, meg nem tudom miben. Tehát akkor nem hiteles a regény, ha nem úgy beszélgetnek, ahogy egyébként egy igazi katona beszélgetne. Tehát akkor most vagy igazi, vagy nem igazi. Ennek az orosz-ukrán konfliktusnak a végét, a megoldását hogy látod? Például Putyin sorsa mi lesz? A legnagyobb valószínűsége szerintem annak van, hogy egy hosszú álló háború fog történni, tehát nem lesz ennek vége 1-2 hónap múlva. Valóban változtathat a dolgon a hatalomváltás Amerikában, ha lenne, de azért az még messze van. Tehát, hogyha Trump jön Biden helyett? Az is még 2025 februárja, ugye, vagy január végén iktatnák be, úgymond, de azért attól még mi nagyon messze vagyunk.
Na de akkor mi van, ha Tehát pénzt elpártol nem kell nekik Amerika? adni, csak fegyvert. Ezt mondja mondjuk a republikánus szárny is. Tehát nem azt mondják, amit a Trump, hogy ja, abba hagyni ezt az egészet, de ez nagyon. Hiszen soha ilyen olcsón Amerika célját még nem érte. Tehát 3000 milliárd dollárt költött el Irakban, az semmire. Itt eddig 100 milliárdot, és gyakorlatilag szétszette a szuperkontinenst, mások vére folyik, nem amerikai vér, hanem az ukránoké, tehát egyébként, ha most nagyon gátlástalan és kegyetlenül fogalmazunk meg, ilyen olcsón, ilyen jót még nem csináltak a saját önös szempontjukból. Nem ők kezdték, azt nem lehet persze, elvitatni. de így alakult a így sors. alakult, de ezt jól kihasználják. Tehát jön Donald Trump, azt mondja, hogy figyelj Donald, hát azért jó járunk ám, minél tovább tart, annál jobban. Tehát miért akarod ezt abba hagyni? Hát adjunk jó pénzt, adjunk nekik fegyvereket. De arra nem válaszoltál, hogy mi akkor ennek a végkifejlete? Hogyan Igen, fog ez lezárulni? A legnagyobb valószínűség szerintem az, hogy állóháború lesz, és úgy elcsendesedik, és úgy már úgy elszokunk tőle, hogy minden nap olvasgassuk az ukrán híreket. Ennek van egyszer egy esélye. Annak nem látom esélyt, hogy belső puccs legyen, tehát annak nem látom esélyt, csak annak a verziónak, ami ebben a regényben le van írva. Annak viszont igen. Azt írod valahol, valamelyik szereplő szájába azt adott, hogy Putyin hatalmát belülről senki sem fogja megdönteni. A 2023. júniusában lezajlott Wagner lázadás, a zsoldos vezér Jevgenyi Prigozsin kudarca és későbbi meggyilkolása azt bizonyította, hogy külső erők részvétele nélkül nem lesz változás Oroszországban. Putyin bukása esetén tiszta lappal újraindulnak majd az orosz kapcsolatok, ezt ígérte Joe Biden. Tehát te Putyin bukását úgy kezeled, hogy annak viszont be kell következnie ahhoz, hogy a helyzet rendeződjön. Szerintem igen. Azért ő idős, sokszor mondják, hogy van egészségügyi problémája. Én azt nem gondolom, hogy ennek az lesz a következő, hogy holnap meghal. Bár éppen a napokban olvastam, most már az 5. felröppentett hír, ilyen értelemben neked versenyt kell futni az idővel, mert neked a könyvednek rosszat tenne, ha most a megjelenésig hátralévő egy hónapban Prigozsinnak sikerült meghalna. volna, amit csinál, akkor ott nagyon lüktettem, és képzeld el, hogy azon kaptam magam, hogy szurkolok Putyinnak. Ez most csak félig vicc, de csak félig. Tehát figyelj, ez most olyan kérdést teszel föl, nem vagyok én jós. Tehát én azt gondolom, hogy maradhat ő egyre erőszakosabb várúrként hatalmon. Tehát lehet ennek az egésznek az a következménye, hogy az a fajta autokrácia vagy tekintélyuralom, ami még úgy működött Oroszországban, hogy azért ő valóban nyerni akart, és valóban népszerű volt, és értem, hogy így úgy a választási rendszer meg kiiktatták az ellenzéket, meg sok mindent csináltak, de ő neki akkor is van egy erős népszerűsége. Tehát az történhet, hogy zsarnokabb lesz. Marad hatalmon, de zsarnokabb lesz, kénytelen lesz erősebb várúr lenni, zsarnokabb várúr. De a háborúnak? A háború... Mi történt a Balkán háborúban? Tehát a mai napig kérdezd meg egy szerbet, hogy mit gondol a horvátról, meg a horvát a szerbről. Tehát úgy megálltak, de aztán hirtelen... Szőnyeg alá lecsöpörve a konfliktus. Igen, ott van a gyűlölet. Tehát, hogy nem fogják így ölni ilyen erővel egymást, pár év múlva talán már tényleg nem. Attól te nem tartasz, hogy például Putyin nyugat felé nyomul? Nem. Én azt tartom realitásnak, hogy Trianont szeretné helyrehozni, maradjunk a régebbi példánál. Tehát azt minimum, hogy az Oroszország határain kívül eső tömb orossággal ő akar valamit csinálni, ez jobb lenne komolyan menni. És egyébként lehet, hogy ezt elfogadni, de természetesen le van zárva, tehát itt most hermetikusan elzárja magát a nyugat ettől az embertől. Tehát minden esélyt megadtak neki, soha többet. Tehát eljelentéktelenik valójában Oroszország, ez a vége. Tehát egyébként, ha most már megtalálom a választ, tehát a vége ennek az, hogy Oroszország legyengül. Tényleg egy gyenge, elrosdásodó ócska országá válik, jelentéktelenné. Tehát amelyik mindenhol csak arra képes, hogy zavart keltsen. Tehát hova nyomul katonailag? Tehát azért ezt azért látjuk, hogy hát ez a mitosz, ez megdőlt. Na de ott van még mindig az atomja. Hát az ott van, de én nem gondolnám, hogy atombombát bevet. Azt gondolnám, amit erről ebbe a regénybe, de ne spoilerezzünk. Tehát atombomba és atombomba között nagy különbség van. Csak ezt sem gondoljuk, mert atombombának hívunk mindent. Ugye te évekig éltél az egykori szovjet Oroszországban, ott jártál egyetemre, mint említettem az életrajzodban. Nyilván ismered az ottani
mondjuk úgy gondolkodásmódot. Van bármi is, amiben elfogadó tudsz lenni az oroszok álláspontjával, indokaival, szándékaival kapcsolatosan, a pillanatnyilag fennálló helyzetet illetően? Miközben ezt írtam, Tolsztojt olvastam folyamatosan, a Háború és békét. Nem az elfogadó szót használnám, hanem hogy értem, hogy miért gondolkodnak így. Tehát az különbség, hogy megértem és elfogadom és egyetértek, nem, de érteni vélem az ő mozgatórugóikat, az ő logikájukat. Szerintem ez egy fontos dolog, hogy értsük, mert ha nem tudunk az ő fejükkel gondolkodni, hogy ők miért cselekszenek így, akkor nem lehet velük megegyezni. Sokan vannak, akik nyugaton mondják, hogy az ő fejükkel kéne gondolkodni, sok nagyon okos ember van nyugaton, valahogy nem ők a többségi vélemény, mert a nyugat is hisztérikus, propaganda, felületesség, percpillanatok, választások, érdekek, szűklátókörűség. Nincs horizont, nincs perspektíva, ettől lett veszélyes a mai világ, hogy megszűnt a megfontoltság. És nem tudjuk azt mondani, hogy hát a nyugat, hát az a megfontolt. Nem. Jön, és Németország kancellárja egy hamburgi polgármester, aki ameddig német kancellár nem lett, körülbelül azzal foglalkozott, hogy mi történik a hamburgi kikötőbe, és most a világ sorsa van rábízva. És egyébként minden nap ott matatnak neki, hogy a népszerűséget, tegnap ezt mondtad, így ment le, mert egyébként egy jó nagy hülye tömeg van. És ennek de ez az egész világot jellemzi. Persze. Ez a tömegdemokráciák jellemző. És ilyen ügyek lesznek a vége. És nem lehet azt mondani, keleten mindenki hülye, nyugaton mindenki okos. Nem, mindenhol nagyon sok hülye ember van. És nekik játszanak a politikusok. Na de mikor nem volt ez így? Az utóbbi 20 évben ez fokozódott. Hát ez fokozódott, és 10 évben még rosszabb lesz. Tehát veszélyes világ közeledik. A világot az őrület irányítja. A félelem és a kapzsiság. És ez a kettő őrülete van tulajdonképpen. És ebben akarsz te még 30 évet élni. Elvonulva valahova. Valami eszembe jutott, de csak azért, mert divatos a téma. Mesterséges intelligenciát nem gondoltad bevetni az írás során? Azt olvasom valahol, és azért mondom, hogy valamennyire mégis komoly a kérdésem, hogy épp az ilyen jól kijelölt módszertani rendszer alapján készült az az irodalom, amit a mesterséges intelligencia ma már könnyűszerrel képes előállítani, sőt már piacon is vannak a mesterséges intelligencia által írt első művek. Nem kell tartanod például az ilyesfajta konkurenciától? Lehet, hogy kell. De én inkább azt gondolnám, hogy lehet, hogy segít majd nekem a kutatásban. Ja, hogy továbbra is... Én használom. Te írod meg, de a kutatást már rábízod. Hát igen, biztos lehet. Tehát figyelj, sokszor gondolkodom én azon, hogy néztem, én nekem nagyon kedvenc írom volt John le Carré, és akkor a kezembe volt ő neki a regényeit előkészítő jegyzetfüzet. Ő neki kénytelen volt elmenni, egy hídon, emlékszem, az egy rajz volt, hogy egy lövöldözést akarról írt egy hídon, és akkor el kellett menni a hídra, hogy az hány méter, az hogy van, akkor ha kilő egy golyót, engedélyt kér, hogy próbalövést csinálhasson, hogy az mi történik vele. Én meg, hát itt van egy repülőgépes történet, már megemlítettük, hát úgy száguldozok a moszkvai utcák fölött virtuálisan, és látok minden kapuajat és bármit. Tehát úgy belegondolok, hogy úristen, milyen bonyolult lehetett John le Carrének regényt írni. Tehát ha a mesterséges intelligenciát is nem ellenem fordul, hanem be tudom állítani majd az ügyem szolgálatába. Tehát itt ez lesz a csata, hogy ellenem van, vagy velem van. Na jó, akkor itt egy kicsit megpihenünk, de még van mondandónk, kérdésem is, 30 másodperc, és folytatjuk. Szalvusz gyógyvíz. Eredeti forrás a nagymama is, aki mesélt róla, és mindenki a városban, aki éppen szalvusszal enyhíti a gyomorégés, a savtútengés panaszait. Szalvusz gyógyvíz. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. Carré Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Professzionális vállalati és intézményi digitalizáció. DMS van.
Folytatjuk Frey Tamással, akinek november elején új regénye jelenik meg, Puccs Moszkvában, Putyin végnapjai, Andrej Kálvi visszatér címmel és alcímmel. Most már kicsit rólad érdeklődnék. Sok időt, az év felét, kétharmadát külföldön töltöd, és azt akarom tulajdonképpen ezzel kapcsolatban szóba hozni, hogy milyen érzés most ezekben a kaotikus időkben, és akkor nagyon finoman fogalmaztam, kint magyarnak lenni, amikor a hivatalos magyar politikai vezetés úgy közlekedik a világ országútjain, hogy minden alkalommal szinte szembe megy a forgalommal. Olaszországban, ahol azért van migrációs válság és cirkusz, és azért az nem is kicsi, és azért nagyon megosztja az olaszokat ez az ügy, tudod? Tehát ott azért sokan hallják meg azt a fajta radikális hozzáállást, ami innen hallatszik. Tehát az olasz életemben ez van, de ugye például most a közelmúltban volt, elképesztően hatott rám a pápa beszéde Marseille-ben. Elmagyarázta egy bizonyos perspektívából a mai világot. Hát nagyon nem a magyar perspektívából magyarázta, hogy kéne menekültek, mert most menekültekhez hozzáállni, hogy kéne, hogy legyen lelkünk, együttérzésünk. Mindig azt szoktam mondani, tudod, hogy hát attól én rosszul vagyok, amikor migránsozás van. De már a magyar menekült szó sem igazán jó, mert a latinban ugye ez a refugee, tehát hogy visszautasított, az elutasított, ez van a szó mögött. Ők nem kellenek senkinek. Tehát természetesen ezeknek a társadalmaknak, sok ezer éves kultúráknak, akik egyébként a Mediterrániumban befogadók voltak, azoknak az a problémájuk, hogy hát csak megfelelő arányban, amennyit tudunk asszimilálni, erőfeszítéseket teszünk, de nem az, hogy ne. Hiszen ez mindig az energiája, a vérfrissítése volt ezeknek a társadalmaknak. Mi egyébként menekülőket adunk Nyugat-Európának, tehát bocs, csak nekünk szerencsénk van, mert most belevettek minket abba a rendszerbe, hogy az a papír, amivel a magyar ember elmegy Magyarországról, elmenekül, vagy elmigrál, és elmegy Londonba dolgozni, ugyanúgy nulláról kezdve egy bőrönnel az életét, hát ő jöhet a papírjával. A gánainak olyan papírja van, ő ne jöjjön. Tehát, és mivel mi egyébként egy olyan ország vagyunk, akik mondjuk 1 millió migránst adtunk Nyugat-Európának az elmúlt 10 évben, mi aztán tudjuk, hogy 1 milliót? Hát vagy 800 000. Hát azért ilyen számokról, hát azért mondjuk London a második legnagyobb magyar város, 300 000 éppen, ugye a Balázs fiam ott él, tehát megy naponta 14 gép Londonba, tehát 20 percenként tudsz lassan elindulni oda abba a város. Hát a második legnagyobb magyar város. Tehát mi azért ezt értjük, vagy együtt érzünk vele, vagy belátjuk, tehát ide nem akar senki jönni, csak legfeljebb át akarnak menni. Tehát az egy történet, hogy ebből milyen politikát gerjesztünk itt. Na mindezekhez képest milyen magyarnak lenni? Hát ilyen szövevényes, érted? Ezt akarom neked mondani, hogy hát annak, aki a pápa beszédét érti és szeret és egyetért vele, hát ott nekem magyaráznom kellene ezt az álláspontot. Aki pedig azt szeretné, hogy lőjük a tengerbe az összes vízi taxit, ahogy a olasz kormányfő mondja, hogy ezek gyakorlatilag a német NGO-k, azok taxiztatják. Írtam egy regényt róla egyébként Bábel címmel erről az egész ügyről. Hát azok meg de jó, a Viktor a legjobb fickó. Visszautalva a könyvedre, arról te mit gondolsz, a te megítélésedet hogyan befolyásolja, hogy éppen akkor szegődtél el ezzel az új könyvvel a Libri kiadóhoz, amikor azt egy olyan alapítvány vásárolta föl, amely a fennhatóságát mindenre kiterjesztő magyar kormányhoz ugye nagyban kötődik. Miért éppen most, úgy is kérdezhetem, szerződtél át az Alexandra kiadótól a Librihez? Nekem nagyon jó volt a viszonyom Matyi Dezsővel, tehát az Alexandra kiadóval, de régóta tudjuk közösen egymásról, hogy amit én nagyon szeretnék, hogy az én regényeim külföldön ne csak le legyenek fordítva angolra, meg ki legyenek adva, hanem én nagyon szeretném, hogy sikeresek is legyenek külföldön. Olyan regényeket írok, amiről azt képzelem, ez is ilyen, nem is Magyarországról szól azért, hanem ez egy nemzetközi regény, hogy ez jó lenne külföldön is. És ez a tudás,
Ez igazából nincs meg az Alexandrában. Ott az a tudás van meg, hogy külföldön nagyon jól leválogatjuk, amit idehozunk, de nincs ilyen embere, tudása, hogy nem adtak el igazából külföldre semmilyen szerzőket. Tehát az volt a baj, hogy nem fordították, és nem adták el a könyveidet de nem tudták külföldön sikerre vinni, és Sárközi Bencével vagyok jóba, aki egyébként a kiadónak, tehát nem a Libri kiadónak a vezetője, ő, hát azt nem mondanám, hogy egyetlen, de szerintem a legjobb olyan ma Magyarországon 20 év óta, aki tényleg elad magyar szerzőket nagyon jól külföldön. És hogyha ő beleszeretett az én könyvembe ebbe, az nekem megtiszteltetés, annak én rettentesen örülök, hogy ő eljött hozzám Monakóba, ültünk a kismotoromon, és mentünk, és söröztünk együtt, és beszélgettünk, hogy hova kell New Yorkba elmenni, és már el is ment, tehát mi már úgy beszélgettünk, hogy múlt héten már New Yorkba volt. A te könyveddel? Az én könyvemmel. Megpróbálja ott eladni? Igen, mert igazából egy nagy amerikai kiadónak kellene eladni, mert ez is már ilyen multivilág, hogy akkor egyszerre megvan 30 ország, mondjuk. Tehát, hogy én ebben szeretnék hinni, nekem ez az egy szempontrendszerem van, magam is kiadhatnám a regényemet, tehát én meg tudnám finanszírozni a nyomdaköltséget. Nekem azért kell egy kiadónál lennem, hogy segítsen eladni a könyvemet külföldre. A Libri könyvesboltban vannak a kávézóink, vagy van ott sok kávézónk, tök jóba voltam mindig a régi tulajdonossal is, hát most érted, nem tudok erre mit mondani. Azt sem tetted megfontolás tárgyává, bár ha ott vannak a kávézóid is a Libriben, akkor ez már egy korábbi elköteleződés, hogy most azonban a politikához közel húzták ezt a kiadót és terjesztővállalatot? Hát, közel húzták? Azért az, hogy egy olyan alapítvány működteti a Librit, illetve lett a főtulajdonosa, amely mégiscsak nagyon kormányközeli, az valamilyen módon befolyásnak az árnyékát is veti rá, csak egyelőre nem telt el túl sok idő. Sándor, értem, majd meglátjuk, mi fog történni, de Bödöcs Tibor és a Libri kiadónál van. Most nem tudok erre mit mondani. Én azért vagyok ott, mert abban bízom, hogy külföldre Sárközi Bence eladja a könyvemet. Legutóbbi találkozásunkkor azt is mondtad, az elevenedre tapintottam, amikor azt firtattam, hogy miként lehetséges. Sokszor az elevenembe patintottál. Hogy a filmszerűen pergetett és szerkesztett könyveidből nem készült idáig egyetlen film sem, miközben filmvászonra kívánkoznak ezek a történetek. De most, hogy a Librivel kerültél a főáramba, legalább egy arasszal nem kerülhetsz közelebb a hazai filmtámogatásokhoz? Nézd, amíg élt Andy Vajna, nekem Andy Vajnával nem volt jó viszonyom, pereskedtünk egyszer azon a dokumentumfilm kapcsán, amit róla forgattam. Kész. Tehát teljesen értelmetlen volt nekem ott bármit csinálni. Ha megcsinálnak ezt a filmet, akkor egy jó klassz nemzetközi filmet csinálnak belőle, én azt gondolom, és nem magyar főszereplőkkel, hanem egy klassz filmet kéne belőle csinálni. Lehet, hogy annak valamilyen szintjén magyar befektetési csoport, vagy nem tudom, akárki a része lehet, de ez egyébként egy ügy értelemszerűen. De számomra én azt gondolom, hogy ezek a könyveket meg lehetne filmesíteni. Abszolút. Az, hogy te akár csak nálunk 2 milliónál is több nézőt, hallgatót vonzottál, de ha több milliós nézettségű egykori tévéműsoraira utalok vissza, vagy a könyveit 100 000-es nagyságrendben eladott példány számára, sohasem gondoltál-e arra, hogy ezt a hatni tudást, nem tudom jobb szóval mondani, és bizonyított képzelő erődet direktebben használd, például politikai kommunikációban, de talán közvetlenül a politikában is használhatnád? Az egy külön állatfajta, aki politikus lesz. Tehát szerintem Magyarországnak is, és a nyugati világnak is lassan az egy szomorú valóság, hogy sokan ugye így gondolják, hogy politikusnak már nem állunk, vagy hogy mondjam, mert ebben a felszínes populizmusban, amivé fajul ez az egész ügy, ebben értelmes ember igazán már nem akar részt venni. Kapzsi emberek részt akarnak benne venni, de én a politikától valójában írtózom. A hazai politikai életben kit vagy kiket látsz, akármilyen politikai oldalról, vagy színárnyalatból olyan személynek vagy személyiségnek, aki az elmúlt 10 évben például hatni tudott rád? Senki. De szerintem itt egy játékos van, az az Orbán Viktor. Tehát az az egyetlen, akire egyébként mindegy, mit gondolunk róla, úgy tényleg érdemes figyelni a gondolataira. Tehát ő neki vannak. Nem értek vele nagyon sokszor egyet. Újabban
egyre kevésbé, de én most ebben úgy elgondolkodó vagyok, hogy biztos jól érzékelje, hogy mi történik. Tehát ez egy picit lecsúszik. Már hogy hol a világban? Igen, tehát ebben az értelmezésben, amivel ez a regény is szól, hogy szétszedjük a szuperkontinenst, ez nagyon erős kihívás elé helyezi szerintem Magyarországot, hogy nekünk hol van a helyünk. Azt látja az ember, hogy megépítik a nagy hídat. De az a nagy híd, az Amerika-Európa, ugye most Szaúd-Arábia áll nagyon erősen talpra, és az lesz ennek a szunita világnak a centruma, tehát mindjárt tényleg fölveszik a diplomáciai kapcsolatot Izraellel. A gazdag arab világ rendben van, és egyébként onnan az elnyúlik, hát az még úgymond demokrácia Indiába, tehát ugye a két nagy, hogy Kína-India, olcsó munkaerő, stb., tehát átcsoportosulnak oda ennek a nagy hídnak a gyárai és minden, tehát Indiától az arab világon átnyúlva jön itt Európa felé és Amerika. Ez is egy szuperkontinens lesz. Mi ennek lehetnénk szerintem a részei. A másik oldal az ez a Kína, Oroszország, és hát Oroszországból leszakadt ez a Közép-Ázsia, meg ez a Kaukázus vidék, Azerbajdzsán, Örményország. Tehát én személy szerint, amikor úgy olvasgatom, hogy Szijjártó Péter dzsettje Azerbajdzsán felé jár, és a nem tudom, itt atlétikai világbajnokságon a karmelita korostor erkélyén az azeri, meg a nem tudom, ezek voltak ott. Én jobb szerettem volna, ha a dubai, a katari, az indiai, meg a nem tudom én. Tehát, hogyha ezen a nagy hídon kezdenénk most már pozíciót fogni. Mert ezzel azt mondod, hogy kisodródunk, rossz irányba sodródunk, és végzetesen? Hát a perifériára sodródunk, igen. Tehát ebben a csúnya angol szóval a disruptornek lenni, a zavarkeltőnek, a nem szavazom meg a svédeket, ezt csinálom, tehát, hogy mindig csak akadékoskodok, vétózók, ez szerintem nem egy szerencsés szerep. Én nem látom, hogy ez miért jó, hogy ez hova vezet. Miért lesz ebből jó, amikor ezek a fiúk itt bezárkóznak, összezárnak és bekeményítenek, mert most felé formálódik a világ, ez egy új világ, ez az ukrán válság következtében, vagy ukrán háború következtében, és ha holnap reggel véget ér, mármint az ukrán háború, ez akkor is így marad. Mert ezt most erre beálltunk, és ez lesz a következő 30 év. Tudod? És persze értem azt, hogy a német autógyár azt mondja, hogy legyen itt mellettem egy akkumulátorgyár. Értem, hogy már más lehetőség nincs, meg természetesen Kínába sok mindent el fogunk adni, de azért én azt hallom, hogy Kína kimondta, hogy többet külföldi befektetés ne jön. Tehát nem az történik Kínában, csak ezt nem olvasod el a magyar újságban, hogy hát Kína átgondolta, és ugye 3 éve még erről volt szó, hogy nehogy már csak úgy lehessen külföldi befektetést csinálni Kínában, hogy legyen egy 51%-os kínai üzlettársa. Nem. Most azt mondta Kína, hogy egyáltalán nem kérünk a befektetésből, kész vége, nem kell oda jönni. És akkor ez milyen következményekkel lesz ránk nézve? Nem az a pálya. És de nem Kína, de Azerbajdzsán nem pálya. Értem, hogy onnan van energia, az is egy szempont, értem, de valahogy ez a Kína, orosz, közép-ázsiai, Kaukázus, én nem ide tenném Magyarországot a következő 20-30 évben, hanem erre az Amerika, Európa, gazdag arab világ, India tengelyre. És ami a világpolitikát illeti, mennyiben osztod azokat a véleményeket, mely szerint valamiféle kataklizma felé halad a világ? A túlnépesedés az elképesztő probléma. Drótkerítéssel, ahogy a pápa mondta, most nem őt akarnám túlzásba vinni, sok mindenki mondja, tehát ez nehezen megállítható folyamat, de én nekem a nyugati világban az ellustult 30-40%-nyi fehér ember a problémám, amelyik egyébként elhízik és lusta, és nem akar dolgozni, és nem csinál semmit, és egyébként azért jönnek ezek az emberek, mert valakinek föl kéne söpörni az utcát, meg sok mindent meg kellene csinálni, mert innen már Kelet-Európából mindenkit kisöpörtek, akit ki lehetett söpörni, akik helyettük dolgozik. Tehát ez nagyon messze menő beszélgetés lenne, hogy mi miért történik, de jelzem, itt mi Magyarországon Fülöp-szigetekről hozzuk a néhány kávézónkban munkaerőt, mondjuk a repülőtérre, mert nem nagyon találunk magyar fiatalokat, akik egyébként beszélnek angolul, de még Magyarországon vannak, és hajlandók reggel 3 órakor fölkelni repülőtéren
nem fizetség kérdése, vagy hát annyit nem tudsz fizetni, amennyit Londonban fizetnek, mert egyébként a kávét nem tud el annyira adni, hogy azt ki tud nekik fizetni. Tehát Magyarországnak nehéz a pálya, tehát azért várom majd azt, hogy ide mi nem fogadtunk be, hogyha most már ez a téma szóba került, nem tudom, 217 ide telepített volna az Európai Unió, nem tudom, mennyi volt a kvóta. Én majd várom, hogy mi van, amikor az akkumulátorgyárakból odahozott 5000 Fülöp-szigeteki a hétvégén azt mondja, hogy azért beszeretnénk menni a Debrecen főterére, hogy akkor ott nem a Debrecen... nagyon fogják engedni, izoláltan kezelik őket, izolált munkásszállásokon, izoláltan kialakítják nekik a kulturális centrumokat. Akkor Dubaj van, a konténerváros, értem, ott sem mennek be a vendégmunkások a Szép Ahogy utcába. építették a foci világbajnokságot. Azt nem tudom, hogy építették. Hát ugyanígy, hogy, hogy így, értem, jó, konténervárosokba tehát azért ez az ügy ide is bejön, hiszen mondom, a magyar ember elment innen, tehát a második világból elment az első világba a magyar ember, tehát a harmadikból be kell a második világba is hozni, aki dolgozik, és a világnak 80 országa van, most Fülöp-szigetek szóba kerül, amelyik semmi más nem tud csinálni, csak élő embert gyárt, most direkt durván fogalmazom. Ez az egyetlen exportcikke, mert egyébként se bányája, se ez, se az, se amaza, embert exportál. Tehát őrületes, döbbenetes, zűrös világ következik. Ez a kataklizma. Tehát innen kezdődik az egész, és akkor túl sokan vagyunk, és akkor elismételném kapkodva azt, amit nálad nagyon okosan, nagyon sok mindenki szépen alaposan kifejtett, tehát nem szeretnék feletes lenni ebbe, de nem Putyin fogja romba dönteni a világot. Véleményed szerint manapság valóban a lényeges dolgokról szól a politikai kommunikáció? Magyarországon? Vagy hol? Sokkal inkább a nagy elterelés hadművelet akcióit látjuk? Nagyrészt Magyarországon, de kicsit a világban is. Először is nem Magyarország egy rossz ügy, abban az értelemben, hogy itt a politikáról szól a kommunikáció, már ezzel baj van. Ugye Hamvas Béla mondja, hogy ugye a magyar az egy ilyen szerencsejáték mentalitású, hazárdjátékos lesz, ahogy lesz, mert erre szocializálta nem minden magyar, de van ez a keleti típusú magyar, az Alföld és ebből kinőtt magyar mentalitás. És akkor ennek igazából az indulatai a politikában vezetődnek le, ott van a csatamező, ott van a háború a politikában. És tényleg ez van, hogy kinyitod a magyar újságot, és vagy hát amikor még újság volt, és csak a politika, ezt mondta ez a politikus, ide repült, ezt mondta, ezt csinálta, erről, tehát, és akkor átmész egy normálisabb országba, és keresed, hogy hol volt a politikai hír, valahol van, de hát egyébként a klíma, az ügyek, a gazdaság, ami érinti az emberek életét. Tehát nem az a problémám nekem, hogy már nem tudom pontosan, hogy fogalmaztál, hogy torz a politikai párbeszéd, egyáltalán a világot mér a politika szemüvegén keresztül akarjuk itt mi megérteni. Hagyjuk már békén. Mi értelme van? Erre van válaszom, de ugyanakkor egyetértek veled, hogy annyira egy ember kezében van, most ha Magyarországról beszélünk, az élet irányítása, annyira mindent ő dönt el, hogy nem lehet túltekinteni rajta, bármennyire is akarunk. Tehát miután minden onnan indul el, ennek következtében nem lehet oldalpályára sodorni, és azt mondani, foglalkozunk a lényeges kérdésekkel, mert minden lényeges és minden lényegtelen kérdést ez az egy ember dönt el. Egyébként nem, mert én döntöm el, hogy mennyiért adom a kávét, mit írok a regényembe, milyenné teszem a kertemet, de holnap mit azt mondja, hogy reggel. a kávédat nem adhatod, mert ársapkát alkalmaz, csak 50 forintért, abban a pillanatban róla szól a diskurzus. De a politikusok természetesen hoznak fontos döntéseket, ha rájuk bíztuk, ha nem bíztuk, ha megszerezték, ha nagyvárurak, ha kisvárurak, de még az akkor is egy szemléletmód, hogy azt gondoljuk, hogy ők az eredő. És nem pedig mi vagyunk az eredő. Alkalmazkodom a döntéseihez, értem, ha meg nagyon nem tetszik, tényleg odébb állok, és Nizzában, meg Svájcban, meg most éppen Dél-Afrikában. Na jó, hát ezt te megteheted, de a legtöbben ezt azért nem tehetem meg, mert a gondolkodásom másmilyen, és nem azt mondom, hogy tőle meg azért, függő. mert van pénzed, ez a kettő így együtt jár. De lehet, hogy azért lett, mert nem így gondolkodtam. Ma ez egy jó végszó. Ennél jobbat nem találhatnánk. Köszönöm szépen, Tamás, hogy ránk szántad ezt a mai estét. Sok tovább gondolnivalót adtál, és hát az új könyvet, hogy végezetül arról ismét beszéljek, olyan, amit irodalmilag én nem igen vagyok illetékes értékelni, de azt azért mondhatom, hogy tartalmát tekintve nagyon olyan, hogy nem nagyon lehet letenni. Remélem sok olvasó fogja ezt majd igazolni, amikor
Ez majd a könyvesboltok volt. Mikor is tudod, amit mondtál? November 6-án. Köszönöm. Köszönöm én is. Ha önök pedig értékelik a mi munkánkat, azt, hogy ilyen és ez hasonló tartalmas beszélgetéseket látnak vagy hallanak nálunk, mint most is, kérem támogassák műsorkészítésünket, vagy a patreon.com-on, a Friderikus Podcast oldalán, vagy itt a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldal képernyőjére kattintva, a képernyő alatt kissé jobbra található köszönet gomb megnyomásával. És ezzel együtt újra szorgalmazom a feliratkozást is, ami tényleg nem több, mint 2 kattintásból álló művelet a YouTube-on, és egyetlen kattintás a Facebookon, ráadásul nem kerül semmibe. Köszönöm szépen mind a támogatást, mind a feliratkozást önöknek. Most támogatóink nem több mint 15 másodpercben még egyszer bejelentkeznek, aztán ajánlok még egyet mást önöknek én is. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. Digitalizáció felső fokon. DMS van. A műsor és a gyomor egészségének támogatója a Salvus Gyógyvíz. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. A következő hétre is, amikor új beszélgetés nem kerül fel oldalunkra, természetesen kínálunk látni és hallgatni valót. Rengeteg, 200-nál is több részlet, vagy teljes műsor van fent már a YouTube oldalunkon, de a Facebook oldalunkon is, egykori televíziós tevékenységem munkadarabjaiból. Például néhány napja tettük ki a 2003-ban nagyport felvert broker botrányról készült 3 részes oknyomozó műsoromat, amelyben többek közt látható az elkövető, Kulcsár Attila meglehetősen sajátos ügyészségi kihallgatása, egy másik részletben a legfőbb ügyész ezt indokló magyarázata, illetve az üggyel kapcsolatban hírbehozott 2 MSZP politikus sajátos reagálása. De újra találkozhatnak a pótolhatatlan politikussal és mókamesterrel, Tordján Józseffel, akit a vele és feleségével készült vidám beszélgetés egy adott pontján igencsak megleptünk, és ebben segítségünkre volt Éles István humorista is, aki kiválóan volt képes utánozni Tordján József hangját. De 26 évvel korábbról megidézzük Eszenyi Enikő színművészt, aki ez alkalommal, úgy átvágott engem, ahogy az a nagy könyvben sincs megírva. Aztán újra, egyesek nyilván persze először láthatják a 2 kitűnő komédiás, Kós János és Bajor Imre osztálytalálkozóját. Ebben a szórakoztató programban meg annyi vicces feladatban mérte össze tehetségét, emlékező képességét a 2 közismert ember egykori középiskolai osztálytársaik segítségével, miközben egyszer-egyszer váratlan vendégek is előkerültek. Tényleg remek 75-76 perces program kerekedett ebből az egészből. De általában véve is meg annyi élményben lehet részük, ha felkeresik archívumunkat a youtube.com/Friderikus Podcast oldalon a 4. vízszintes sorban. És akkor 2 hét múlva ugyanitt találkozunk, akkor is új beszélgetéssel jövök.